Hare Krishna. Thank you all for coming this morning. Köszönöm mindenkinek, hogy jött ma reggel. Sunny days, you know, last we're seeing some sun. Végre látjuk a napot is. So you could be doing so many other things, enjoying the weather. Annyi minden más lehetne csinálni, élvezni ezt a szép időt. But you're stuck in this room. De most itt vagytok bezárva ebbe a szobába. Just listen to this song, you know, happiness is a room without a roof. Ugye a boldogság az egy szoba, aminek nincs teteje. Yeah, so today we're starting with Canto 2 of the Śrīmad-Bhāgavatam. Ma a Śrīmad-Bhāgavatam második énekével folytatjuk. I see some new faces as well as some old faces. Látok néhány új arcot is a régiek mellett. Welcome to everyone. Mindenkit nagy szeretettel üdvözlök. Before we begin, I just want to ask who would like to take prasadam at the end at 1 o'clock? Mielőtt belekezdünk, ki szeretne praszádolni az óra után? Yeah, of course. Just so we can prepare and have enough prasad for everyone. Csak azért, hogy legyen elég. Not many? Nem nagyon sok. Okay. 10. I'm really excited for this because the second canto is short, 10 chapters, but very deep, very powerful. Nagyon izgatott vagyok, mert a második ének ugyan rövid, csak 10 fejezet, de rendkívül erős. And very instructive, really helping us to understand how we should live in this world. Nagyon-nagyon tanulságos, arra tanít minket, hogy hogy éljünk ebben a világban. And how to remove ourselves from the attachments of this material world. És hogyan tudunk elszakadni a ragaszkodásainktól ebben a világban. But before I get carried away, we will do our prayers. De mielőtt még elragadtatnánk magunkat, először mondjuk el az imákat. Just very quickly for those who are here for the first time, before we begin discussing Bhagavatam, we chant prayers in glorification of Bhagavatam. Csak az újak kedvéért mondom, hogy mielőtt a Bhagavatammal foglalkoznánk, először elmondunk egy néhány imát, ami magasztalja a Bhagavatamot, Śrīmad-Bhāgavatamot. This is, who knows? Na, kicsoda, ki tudja? Sanatana Goswami. This is Sanatana Goswami. Sanatana Goswami. And he was in the employ of the Nawab Hussain Shah in Bengal. Nawab Hussain Shah bengáli uralkodónak az alkalmazottja volt. He was a prime minister, so much engaged in external material affairs, governing a country. Tehát tulajdonképpen ilyen főminisztere volt, és rengeteg anyagi dologba volt belebonyolódva az egész országrésznek az irányításába. And at a certain time he decided I've had enough. És egy ponton úgy döntött, hogy na, ennyi elég volt. And maybe you've done this before as well. He began to call in sick. I've got a tummy ache. Sorry? He began to call in sick. Igen, először csak beteget jelentett. If you have a business, then you can't, I guess. Ja, hát, hogyha neked saját üzleted, saját vállalkozásod van, ezt persze nem teheted. But he began to tell, I'm too sick, I can't come. I've got a headache, I've got a stomachache, I can't come. És akkor mindenféle kifogásokkal jött, hogy hát nagyon beteg vagyok, fáj a fejem, nem tudok bejönni az irodába. And instead, in secret, he got together his best friends, the brahmanas, the sages, and what did he do? És ahelyett, hogy az irodában ment volna, összegyűjtötte a legbizalmasabb barátait, és egymás között ugye Krishnáról beszélgettek. No, I didn't say that. No? I didn't say that. You didn't say that. Yeah, I was going to make a joke. He was sunbathing, chatting with his friends, talking igen, about tehát ők napoztak, meg talking about the football. No, there's no football. Futballról beszélgettek. No, the cricket. You're right, correct. We're in India. No, he discussing Bhagavatam, reading and discussing tehát Śrīmad-Bhāgavatam. olvasták és megbeszélték a Bhāgavatamot. All day. Egész napon át. This is bliss. This is perfection. Ez a tökéletesség. Yeah. So an outpouring from his heart. És ez a szívéből jött. Was the Krishna Lila Stava. It's a summary of the first 45 chapters of the 10th canto of the Bhagavatam. A 10. ének első 45 fejezetéről írta ezt a 10th canto. A 10. éneknek a
első 45 fejezetéről. This is like a summary of those first 45 chapters. Ez tulajdonképpen egy összegzése az első 45 fejezetnek. And within that, he includes these wonderful prayers, És ebben van ez a gyönyörű szép ima, which glorify the Śrīmad-Bhāgavatam. ami dicsőíti a Śrīmad-Bhāgavatamot. So we chant these prayers in call and response. Ezt most akkor ilyen felelgetős módban fogjuk elénekelni. Sarva Shastabdi Piyusha, Sarva Shastabdi Piyusha, Sarva Vedaika Satphala, Sarva Vedaika Satphala, Sarva Siddhanta Ratnadhya, Sarva Siddhanta Ratnadhya, Sarva Lokaika Drikprada, Sarva Lokaika Drikprada, Sarva Bhagavata Prana, Sarva Bhagavata Prana, Śrīmad-Bhāgavata Prabho, Śrīmad-Bhāgavata Prabho, Kalidvanto Ditaditya, Kalidvádon Tiláditya, Shri Krishna Parivartita, Shri Krishna Parivartita, Paramananda Pathaya, Paramananda Páthaya, Prema Varshyakshārayate, Prima Vasyaksharayate, Sarvada Sarvasevyaya, Sarvada Sarva Sévyája, Shri Krishnaya Namostute, Shri Krishnaya Namostute, Madeka Bandho Matsangin, Madeka Bandho Matsangi, Madguru Madmahadana, Madguru Madmahadana, Mannishtarka Madbhagya, Mannishtaraka Vadbhagya, Maddananda Namostute, Maddananda Namostute, Sadhu Sadhu Tattayin, Sadhu Sadhu Tatai, Ati Nichochatakara, Ati Nichochatakara, Anamuncha Kadatin Mam, Anamuncha Kadachin Mam, Premna Hritkantayospura. Prema Hritkantayospura. So we go back and read the translation in Hungarian. Visszamegyünk, és magyarul elolvassuk a fordítást. Prabhu, first one. Az elsőt. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó nektár, amelyet az összes védikus szentírás óceánjából köpültek. Ó a védák legkiemelkedő transzcendentális gyümölcse. Ó te, aki minden lelki filozófiai következtetés égkörével rendelkezel. Ó te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. Mohan Prabhu. Ó Vaisnava bakták életvezetője, ó Uram, te vagy a nap, amely felkelt, hogy elosztassa a Kali Yuga sötétségét. Te valójában Krishna vagy, aki visszatért közénk. Abhiram Prabhu. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, tisztelte és hódolatnak ajánlom neked. Olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot ér el, mert szótagjaidból a tiszta Isten szeretet esője hullik az olvasóra. Téged mindenkinek mindig szolgálnia kell, mert Krishna inkarnációja vagy. Mataji. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanító, ó nagy gazdagságom, ó megmentőm, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tisztelettel és hódolattal ajánlom neked. What does it mean, my only friend? Mit jelent az, hogy az egyetlen barátom? Does this mean that if you read Bhagavatam, then all of your friendships are finished? Hogy ez azt jelenti, hogy amikor a Bhagavatamot olvassuk, akkor az összes barátunk ott hagy? You give up. Bhagavatam says, no more friends. Bhagavatam azt mondja, hagyd fel a barátságokat. Just me. Csak én legyek. What does it mean? Mit jelent ez? Yes. I think it means that the Bhagavatam is your most reliable friend. Yeah. Én azt hiszem, hogy ez azt jelenti, hogy a Bhagavatam a legmegbízhatóbb barátunk. Absolutely. It's an emotion. Ez egy érzelem. So there are different types of statements. Some are technical statements which are accurate at all times in all places. Vannak különböző fajta kijelentések, például technikai kijelentések, amelyek minden körülmények között mindig igazak. And other statements they say are casual or come from a different mood, from a different perspective. They're more heart statements than head statements. Vannak aztán olyan állítások, amelyek inkább ilyen érzelmileg, inkább a szívből jönnek, mint a fejből. And the Bhagavatam speaks to you in such a way that you think, wow, Bhagavatam, you're my friend. És a Bhagavatam úgy szól hozzánk, hogy úgy érezzük, hogy ó, csodálatos, Bhagavatam, te a barátom vagy. You're my everything.
te vagy a mindenem. Because the pages of the Bhagavatam, the verses, the purports speak to you and are so relevant to you that it really touches your heart. Szóval tehát, hogy annyira a tartalma, annyira releváns, annyira megérinti a szíved, hogy tehát ez egy különleges érzés. We just make a comment. Friend means someone who wishes you well under all circumstances. So in this sense, our best friend. Tehát ugye a barát az az, akinek minden körülmények között a jót, a legjobbat akarja, és ilyen értelemben az a barátunk. It's a big topic. What is a friend? De ez egy nagyon nagy téma, hogy mi egy barát. Who is a friend? Ki a barátod? Someone you have a good time with? Valakivel, akivel jól töltjük az időt. You know, someone you slap on the back and laugh and joke? Valaki, akit jól hátba verhetünk, nevetünk és viccelhetünk vele. Maybe there's no law against those things. Persze lehetséges, tehát nincs olyan szabály, ami ezzel ellen szólna. But a real friend is that person who helps you to remember Krishna. De az igazi jó barát az, aki segít abban, hogy emlékezz Krishnára. And someone who helps you to forget Krishna is therefore an enemy. És aki ebből következőleg, aki abban segít, hogy elfelejtsd Krishnát, az az ellenséged. Final. Mataji. Ó, Śrīmad-Bhāgavatam, aki szenté teszed a szentségteleneket, ó, a legelesettebbek felszabadítója, kérlek, soha ne hagyj el, kérlek, nyilvánulj meg szívemben és torkomban a Krishna iránti tiszta szeretet kíséretében. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki jai. Okay. So before we begin, I should have done this at the beginning, we just do prayers. Mielőtt elkezdjük még egy-két ima. Om Gyānatimirandasya Gyānanjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langayate Girim Yat Kripatamaham Vande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So, like I said, we're beginning today with Canto 2. Ugye, amit említettem, a második éneket kezdjük. In the months of March and April, we completed Canto 1. Ugye márciusban és áprilisban végigmentünk az egyes éneken. In 6 sessions. És ez 6 alkalom volt. Once, when Srila Prabhupada was about to leave for America, he was in Calcutta. Volt, amikor Prabhupád Kalkuttában indult Amerikába. Of course, he was taking with him the first canto in 3 parts. Az első éneket 3 részben vitte magával. 200 sets of the first canto. És 200 példányt vitt magával. And someone said to Prabhupada, "Oh, Swamiji, so you're taking the Bhagavatam to America?" És akkor azt mondták, hogy szóval Swamiji, most akkor elviszed a Bhagavatamot Amerikába? Prabhupada said, no. Prabhupada azt mondta, nem. I'm not taking Bhagavatam. Nem viszem. Bhagavatam is going to America, and I'm accompanying Bhagavatam. Bhagavatam megy Amerikába, és én csak a kísérője vagyok. Yeah? Because Bhagavatam is the means, in one verse, which was Narayana 1, 2, 4. Narayanam naskritya naram chaiva narotamam devim saraswatim vyasam tato jayam udiret. Prabhupada says, Bhagavatam is the very means of conquest. A Bhagavatam a hódításnak a legfontosabb eszköze, vagy módja. The Bhagavatam is the means by which the impious lives of the world's misdirected civilization will be changed. A Bhagavatam az az eszköz, amellyel a félrevezetett nyugati társadalomnak what will change? The impious lives of the world's misdirected az civilization. élete meg fog változni. Tehát a félrevezetett nyugati társadalom bűnös élete meg fog változni. That's a little quote from 1.5.11. Tadvag visargo janataga viplavo yasmin pratishlokam abhadavati api. So Bhagavatam is there to bring about a revolution
Viplava Bhāgavatam forradalmat fog hozni in the impious lives of the world's misdirected civilization. a félrevezetett civilizációknak a bűnös életébe. And this is why the distribution of Śrīmad-Bhāgavatam is very, very important. Ezért nagyon fontos a Śrīmad-Bhāgavatam osztása. People need to hear and understand the Śrīmad-Bhāgavatam. Szükség van arra, hogy az embereknek szüksége van arra, hogy hallják és megértsék a Bhāgavatamot. And this was Prabhupada's primary weapon by which he would preach Krishna consciousness. És ez volt Prabhupádnak az elsődleges fegyvere, amivel a Krishna tudatot prédikálta. He had the faith in his heart Szívében ott volt a hit, and he had Śrīmad-Bhāgavatam. és ott volt neki a Śrīmad-Bhāgavatam. And this is what Prabhupada went to America with. És ez az, amivel Prabhupád elment Amerikába. Now, the first canto, you may remember we spoke a little bit about this verse, which is actually in the second canto, and it summarizes the 10 topics of the Bhagavatam. Igen, most a Bhāgavatam 10 témáját fogja összegezni ez a következő vers. So, Atta Sarga Visargascha Sthanam Poshnamutaya. The first canto, we said, though, was about adhikar. What is the qualification to hear Bhagavatam? Ugye az első ének arról szól, hogy mi az adhikár, mi a képesítés, ami szükséges ahhoz, hogy hallgassuk a Bhāgavatamot. We said the qualification to hear Bhagavatam is a certain desperation, a surrender. A Bhāgavatam hallgatásához a képesítés, ez tulajdonképpen egy olyan elkeseredett elszántság, hogy meghallgassuk a Bhāgavatamot. That I understand that I'm helpless in this world. Megértem, hogy teljesen gyámoltalan vagyok ebben a világban. This is not the place for me. This is not where I belong. Nem ez az igazi helyem, nem ide tartozom. And Krishna is my only real shelter, and I need to learn about him. És Krishna az én egyetlen menedékem, egyetlen igazi menedékem, és muszáj, hogy halljak róla. I need to experience him in my life through Bhagavatam. A Bhāgavatamon keresztül meg kell tapasztalnom a jelenlétét az életemben. Parikshit Maharaj is obviously in this situation. He's desperate. Ugye Parikshit Maharaj természetesen egy ilyen elkeseredett végső állapotban van. He has 7 days left to live. 7 napja maradt az életéből. So when I'm on the street, I ask people, what would you do if you had just a few days left to live? Ugye az utcán meg is lehet kérdezni az embereket, mit csinálnál, hogyha már csak pár nap volna hátra az életedből? So many different answers come. Nagyon sok féle válasz jön. Be with family, go on holiday. Családommal lennék, szabadságra mennék. Other answers that I won't repeat here. Más válaszok, amiket itt most nem fog megismételni. Parikshit Maharaj's answer was, I'm desperate, I need to become Krishna conscious. Parikshit Maharaj válasza az volt, hogy én most nagyon kétségbeesett helyzetben vagyok, nekem Krishna tudatossá kell válni. I need to hear about Krishna. Hallanom kell Krishnáról. Where can I hear about Krishna? Hol hallhatok Krishnáról? So in this mood of desperation, Śrīmad-Bhāgavatam is spoken. Tehát a Śrīmad-Bhāgavatamot ebben az elkeseredett hangulatban mondták el neki. So the Acharyas say this is really the essence or the message of the first canto. One of the main points we have to understand is that we have to imbibe this mood of desperation. Ugye ez a fő üzenete az első éneknek, hogy szükség van arra, hogy ezt a fajta elszántságot, végletes elszántságot így magunkba szívjuk. I need this. Szükségem van erre. This is the most important thing in my life. Ez az életemben a legfontosabb dolog. Now the sages of Naimisharanya, they understand the nature of Kali Yuga. A Naimisharanyi erdőben levő szentek, azok megértik a Kali Yugának a természetét. So at the beginning of the first canto, there's this verse, Prainal Payushya Sabhya Kalavasmin Yugejana Manda Sumandamatayo Manda Bhagya Yupadritaha 1:10. Ugye ez az első ének első fejezet 10. verse. And basically, Vishwanath Chakravarti Thakur gives a very nice commentary on this verse. Vishwanath Chakravarti Thakur egy nagyon szép magyarázatot fűzött ehhez a vershez. So first of all, the verse says that the people of Kali Yuga have alpa ayusha. They have short lives. Ugye először is a Kali Yugában élő embereknek rövid az élete. So they have no time. Nincs idejük. Yeah?
Sorry, it's in English, but you can note down in Tehát Hungarian. csak leírhatjátok magyarul, hogy So nincs the idejük. first complaint of the people of Kali Yuga is that I have no time. Ugye a kaljugás embereknek mindjárt az első panaszuk, hogy nincs időm. No time to practice spiritual life. Nincs időm lelki életre. Who feels like that sometimes? Yeah? Yeah, I feel like that too sometimes. Yeah, no time. Én is sokszor úgy érzem, nincs időm. Yeah, but there's so many things going on in our world and so many distractions. Ebben a világban annyi minden történik, és annyi minden vonja el a figyelmünket. Particularly amongst the youth, but also older people too, this is the biggest distraction. De ez főleg a fiatalokra igaz, de az idősebbeknek is, és hát ugye ez a legnagyobb figyelem The most dangerous invention of the material energy. Az anyagi energiának a legveszedelmesebb találmánya. Very, beware. Beware. De igen, légy óvatos. Right? So people say, I have no time to practice spiritual life. Tehát az emberek azt mondják, hogy nincs időm lelki életet gyakorolni. Okay, so if a sincere person somehow carves out the time to read Bhagavatam, Na, most akkor vegyük azt, hogy egy komoly személy, egy őszinte személy valahogyan kiszorítja azt az időt, amiben tanulmányozhatja a Bhagavatamot. then it says, so alpa ayusha. Yeah, this is the first problem. Akkor jön a következő probléma. Then, Igen. then people are lazy. És ugye a második az, hogy lusták vagyunk. Yeah, says manda. Manda. Yeah, people are lazy. Az emberek lusták. Okay, so I have the time. Megvan az időm. When I was in London, I spoke to one devotee. Én Londonban beszéltem egy baktával. I've known him for almost 20 years. Ez már 20 éve volt. I joined the ashram. Sorry, bocsánat. Ja. I've known him for 20 years. 20 éve ismertem már őt. And almost. And he said he has no inspiration in spiritual life. Azt mondja, hogy nem találok lelkesítést a lelki életben. He's married, got a good job, a wife, 2 children. Nős, van egy felesége, 2 gyereke. Everyone's healthy jó munkája, everyone's healthy and happy. Mindenki egészséges és boldog. Career's going smoothly, successful. A karrierben szépen halad előre. But he said, I have no attraction to hearing and chanting about Krishna. De mégis azt mondja, nincs inspirációm arra, hogy halljak Krishnáról. Chanting my rounds is a drag, is a drain. A köreimnek az elmondása az egy nyűg. And Bhagavatam I do very sometimes. És csak nagyon-nagyon néha olvasom a Bhagavatamot. So he said, I've got time. My career is such that I decide how much he's self-employed. He decides how much he does. Ugye ő egy önálló vállalkozó, tehát ő dönti el, hogy mennyi időt szán a munkájára. He said, I have time. Tehát van időm. So that obstacle is overcome. Tehát ezt az akadályt legyőzte. But I have no desire. I'm De nincs spiritually. vágyam. He didn't say this, but basically Bhagavatam says he's spiritually lazy. Tehát ugye nem ő mondta ezt a kifejezést, de a Bhagavatam azt mondja, hogy lelki szempontból lusta. Not driven to know and understand the supreme. Nem sarkalja magát arra, hogy megértse a legfelsőbbet. Difficult. Nehéz. Common. És nagyon általános. So if someone overcomes this problem, they overcome the laziness of the conditioned soul to know the supreme. Igen, és akkor mondjuk vegyük azt, hogy valaki ezt az akadályt is legyűri, a lustaságot, hogy a legfelsőbbről halljon. I want to know. Akarok tudni. Then the Bhagavatam says there's another problem. De akkor azt mondja, Bhagavatam, még egy probléma van. Korlátozott intelligencia. Limited intelligence. Because the nature of our scriptures, you know, we're used to, in the Western style of education, we're used to a very systematic approach to education. Ugye a mi nyugati világunkban az oktatásban egy ilyen szisztematikus módszerhez vagyunk szokva.
You read your science textbook, there's one chapter, what is the structure of the universe, and it tells you exactly what all of the Mondjuk answers ott van are. a tankönyv, benne van, hogy mi az a világegyetem struktúrája, és az ott szépen le van írva. You have your, of course, it's all theories and ideas, Persze ezek mind csak elméletek és gondolatok, which change every few years. ami néhány évente mindig változik. I just realized that Pluto is not a planet in the solar system. Most jöttem rá, hogy a Plutó mégsem része a I naprendszernek. was lied to for years. Sorry? I was lied to Tehát for years. hazudtak nekem, évekig hazudtak. They told me there's 9 planets in the solar system and Pluto is the one that's furthest away, furthest away. Ugye azt mondták nekem, hogy 9 bolygóból áll a naprendszer, és a Plutó van a legtávolabb. But I think it was a few years ago, someone, I mentioned it on the street or something, and someone told me, no, Pluto's not a planet. De valakinek mondtam ezt az utcán, és azt mondta, nem, a Plutó az nem egy bolygó. Tell you news, it is reinstated. It's again a planet. Oh, really? Yes. No, are you serious? Yes. You learn a new thing So every much day. for climate science. So, anyway, it's such a flowing body of knowledge. Tehát ugye ez egy állandóan fluktuáló tudásanyag. But the point here is that people have limited intelligence. Sumanda Mateo. Tehát, hogy az embereknek korlátozott az intelligenciája. Yeah, so people have to bring everything is systematic in the education system. In the Vedic body of knowledge, you find a little bit of information here, and then a couple of cantos later, a little bit more, and then in another book, a little bit more, and you have to work hard to put it all together. Ezzel szemben a védikus szentírásokban az információ, itt van egy kis darab, akkor egy pár énekkel később egy másik darab, aztán egy másik könyvben megint tartasz egy darabot, és ezen keményen dolgozni kell, hogy összerakjuk a képet. We have to work to put it all together. Nekünk kell dolgozni azon, hogy ezt összerakjuk. And often people don't have the inclination to do that. De sokszor az embereknek nincs meg a hajlandóságuk, hogy ezt Or the megcsinálják. ability to do that. It's not easy. Vagy nem is képesek rá, mert ez nem annyira könnyű. So then Vishnu Thakur says, okay, so you've overcome the no time problem. Oké, Vishnu Thakur azt mondja, hogy na jó, akkor túl vagyunk a nem érek rá problémán. You want to know the supreme, so you're not lazy. Tehát akarsz tudni a legfelsőbbről, tehát nem vagy lusta, But then it's just tough. de nagyon nehéz. Okay, but then you have the intelligence. Na mondjuk akkor valahogy összekaparod az You can put it all intelligenciát, together. akkor minden feltétel adva van, But then it says people are unfortunate. de akkor még mindig ott van, hogy az emberek nem szerencsétlenek. Nincs szerencsés. Manda Bhagya. Manda Bhagya, unfortunate because these days the spiritual landscape is very, very broad. Ugye manapság, tehát azért szerencsétlenek, mert manapság a lelki piac az nagyon kiterjedt. Yesterday we were on Vatsi Street and Shikshashtakam met a group of people who were part of Osho's group. Aha. Tegnap a Váci utcában osztottunk, és Shikshashtakam Prabhu találkozott egy csoporttal, akik egy ilyen Osho követők. And they were sannyasins in Osho's. Ugye, és voltak szanyászik, meg szanyászinik. Yeah, men and women, right? Ugye, férfiak és nők. Only men. Nem, were the csak sannyasis. férfiak voltak. Yeah, still. And then I also met a lady who said, so they had actually left Osho's group. These Tehát tulajdonképpen individuals. ezek az emberek tulajdonképpen már ott hagyták az Osho csoportot. And then I met another lady who works at some hotel in Budapest, Hungarian. Találkoztam egy magyar hölgyel, aki egy magyar szállodában dolgozik, And she said she's part of Osho's group and it makes her so happy. és azt mondta, hogy hát ő is az Osho csoportnak a tagja, és ő ettől nagyon boldog. She took a Veda though, so that was good, a Veda book. Azért vett egy Véda könyvet. But that's just one. There are so many different groups out there. És ez csak egy csoport, annyi minden van. How do you decide which group to join? Hogy döntjük el azt, hogy melyik csoporthoz csatlakozzunk? Very difficult sometimes. Néha nem könnyű. As an outsider, how do you decide that, okay, Krishna consciousness is the one?
De hogy mint kívülálló, mitől döntöd el azt, hogy igen, a Krishna tudata tuti? It's a difficult decision to make. Ez nem egy könnyű döntés. Because when you look at, Krishna consciousness is a relatively high commitment religion. A Krishna tudat az egy olyan vallás, ami viszonylag komoly elkötelezettséget vár tőled el. Of course, when people are new, then we present things in a simpler way. Persze, amikor valaki egy ilyen kezdő, akkor annak ugyan egyszerűnek mutatják be a dolgot. I was just reading one little report from Prabhupada. Prabhupada was speaking to a reporter. Aha. Most olvastam, Prabhupada beszélgetett egy riporterrel. And the reporter said, so if I want to become Krishna conscious, then does it mean that I have to join the temple? A riporter megkérdezte, hogy ha én Krishna tudatos akarok lenni, akkor azt jelenti, hogy be kell költöznöm a templomba? Prabhupada said, no, you don't have to join the temple. Nem szükséges. Do I have to give donations? Muszáj nekem adományokat adni? Prabhupada said, no, you don't have to give donations. Nem szükséges. No, you just join the temple, you just chant and dance. Csak énekelj és táncolj. Have prasadam. Egyél prasádamot. Everything's wonderful. Everything is wonderful and nice. Minden csodálatos és szép. You don't have to surrender, of course not. Nem kell meghódolni. Of course, that's preaching. Persze ez a prédikáció. Anyone with any intelligence knows that that's Prabhupada preaching. Persze mindenki, aki intelligens, az tudja, hogy ez Prabhupádnak a prédikációs technikája. Prabhupada said, I tricked you. Prabhupada azt mondta, becsaptalak. I tricked you by telling you it's chanting, dancing and feasting. Azt betrükköltelek titeket azzal, hogy ez csak éneklés, táncolás és lakomázás. Prabhupada wanted devotees to shave their heads and join the temple. Prabhupada persze, hogy azt akarta, hogy a bakták borotválják le a fejüket és költözzenek be a He templomba. wanted devotees to give their lives. Azt akarta a baktáktól, hogy adják az életüket. And their bank balances. And their bank balances. és a pénzüket a bankból, igen. He wanted devotees to give. Azt akarta, hogy a bakták adjanak. Give to who? Kinek? Give to that person who's given us everything. Annak a személynek, aki mindent adott nekünk. Krishna has given us everything that we have. Amink van, az mind Krishna adta nekünk. The air that we breathe. A levegő, amit beszívunk. The food that we eat. Az étel, amit megeszünk. We say the shirt on our back. Az ingünk. Means everything. Everything that we have, Krishna has given every drop, every ounce. Minden cseppet, minden grammot Krishnától kaptunk, amink So van. Prabhupada's desire was that devotees come and they reciprocate with that person who they've forgotten. Tehát Prabhupád azt akarta, hogy jöjjenek az emberek és viszonozzanak azzal a személlyel, akitől mindenük van. So if devotees really understand what Krishna consciousness is, it is quite high commitment. Tehát tulajdonképpen az emberek megértik, hogy mi is ez a Krishna tudat, ez egy elég nagy elkötelezettség. And in our society we have to maintain that purity. És a társaságunkban fenn kell tartani ezt a fajta tisztaságot. We have to maintain the truth. Fenn kell tartanunk az igazságot. We have to maintain the essence of what Srila Prabhupada has given us. Fenn kell tartanunk a lényegét annak, amit Srila Prabhupada adott nekünk. Because it's much easier to be casual. Persze sokkal könnyebb lazának lenni. It's much easier not to give. Sokkal könnyebb nem adományozni. It's much more comfortable. Sokkal kényelmesebb. And it's much more attractive. És sokkal vonzóbb. You will gain more followers like this. Könnyebb úgy követőket találni, hogyha ilyen kicsit lazábbra vesszük. Good for the ego. Jó az egónak. But we'll lose the essence. De a lényeget veszítjük And el. we will lose what Prabhupada has given us. És kicsúszik a kezünkből az, amit Prabhupada adott. So we have to be very careful to know Prabhupada. Nagyon fontos, hogy ismerjük Prabhupádot. And be carriers of Prabhupada in our hearts. És Prabhupádot szívünkbe hordozzuk. And not get waylaid by all sorts of other philosophies and presentations of Krishna consciousness. És ne engedjük, hogy eltérítsenek másfajta filozófiák, vagy másfajta értelmezések a Krishna tudattal kapcsolatban. Where am I? So unfortunate people. Tehát az emberek szerencsétlenek. Unfortunate people who may join other groups. Olyan szerencsétlenek, akik esetleg más csoportokhoz csatlakoznak. And even within Krishna consciousness, unfortunate people who may not capture the essence of what Krishna consciousness is. És még a Krishna tudatos mozgalmon belül is lehetnek emberek, akik nem értik meg
a Krishna tudat leglényegét. and therefore endanger our chances of actually going back to Godhead. És így ezzel veszélyeztetik az esélyeiket arra, hogy visszatérjenek Istenhez. Very possible. És ez bizony nagyon benne van. Then you can overcome that hurdle. Akkor lehet, hogy ezt a szakadályt is leküzdöttük. You join Krishna consciousness. Csatlakozol a Krishna tudathoz, You join the Krishna consciousness movement. a mozgalomhoz, Read and study Prabhupada's books. olvasod, tanulmányzod Prabhupád könyveit, You get it. megkapod. But then the final problem Az utolsó probléma, is that people in Kali Yuga are always disturbed. hogy az emberek a Kali Yugában állandóan zavartak. This is the biggest problem of Kali Yuga. Ez a Kali Yuga legnagyobb problémája. The mind is always disturbed. Az elme állandóan zavart. And therefore this qualification, what is a qualification to practice Krishna consciousness? We really have to work on this. Tehát ugye, ha most azt keressük, hogy mi a képesítés arra, hogy gyakoroljuk a Krishna tudatot, hát ezen kell nagyon keményen I dolgozni. remember I was driving some months ago, I was on the motorway, Néhány hónappal ezelőtt az autópályán vezettem, and you know on a car bumper there's sometimes stickers. és előfordul, hogy a hátsó lökhárítón ilyen kis fölragasztott feliratok vannak. It said, do not disturb. Do not disturb. Az, hogy ne zavarj. Already disturbed. Én már zavart vagyok. That's the nature of Kali Yuga. Ez a Kali Yuga természet. Already disturbed. Már zavartak vagyunk. And there's so many extra disturbances. És annyi plusz zavarkeltő tényező I van. already mentioned this. Ugye már említettem ezt a Yeah? kütyüt. So you can overcome these 4 problems. Hogyha ezt a 4 problémát sikerült But leküzdenünk, then this one is like the joker in the pack. You de ez know? olyan, mint a kártyában a Zsoli It's Zsóker. always there. Igen, az adóász. So in our lives, as we practice Krishna consciousness, we have to make sure that we're very aware that this is a big, big problem. A Krishna tudat gyakorlása közben állandóan tisztában kell lennünk azzal, hogy ez egy nagy probléma. So we have to make sure that we practice Krishna consciousness in an environment, in a space whereby this is minimized. Tehát törekednünk kell arra, hogy úgy gyakoroljuk a Krishna tudatot, hogy ez a tényező a lehető legkevésbé zavarjon. If you want to chant your rounds, then don't be in a busy, like I tell devotees in the ashram, there's a corridor, and devotees going up and down the corridor all the time. Ugye, hogyha dzsapázni akarsz, akkor nem azt csináld, hogy a folyosón vagy, mert ugye a folyosón állandóan jönnek-mennek a bakták az ashramban. Because naturally you're going to get disturbed. Tehát természetesen zavarva leszel. There's enough internal disturbance, don't add to it with Épp elég external a disturbance. belső zavaró tényező, nem kell még külső zavaró tényezőket is rápakolni. So this is a fundamental point in Canto 1. Ez az első énekben egy alapvető téma. Now Canto 2, it's really speaking about how one can sadhana. Tehát a második Practice ének arról szól, hogy hogyan lehet a szadanát gyakorolni. Yeah. So okay, what is the adhikar? You have to be desperate. You have to be very attentive. You really have to want to hear and know. Ugye, hogy mi a képesítés, hogy nagyon-nagyon akarjuk, hogy fókuszáljuk magunkat. And Canto 2 is really speaking about the kind of sadhana or the practice and the knowledge that we need in order to develop that kind of intensity. És ahhoz, hogy a második ének pedig arról szól, hogy ezt az intenzitást hogyan fejleszthetjük gyakorlatokkal, szadanával. So how to cultivate that kind of desperation. Hogyan lehet ezt a fajta elszántságot növelni, fokozni. And so this is what we're really going to speak about in these 3 sessions. Ez az, amiről a következő 3 ülésben fogunk beszélni. So hopefully this second canto will give us the tools by which we can practice Krishna consciousness in such a way that we develop real desire. Igen, remélhetőleg olyan dolgokat fogunk tanulni a második énekben, amelyek segítenek abban, hogy ezt a vágyat
fejlesszük. How to become absorbed in Krishna. Hogyan lehet elmerülni Krishnában? So one fundamental thing that comes up, especially in this first session, is detachment. Az első dolog, amivel foglalkozunk, főleg ebben az első ülésben, az elkülönülés. Detachment from this material world. Elkülönülés ettől az anyagi világtól. And the point is that unless we really detach from this world, we will not really be able to attach ourselves to Krishna. És az a fő pont, hogy ha nem tudunk ettől az anyagi világtól rendesen erről az anyagi világtól leválni, akkor nem tudunk igazán rá csatlakozni Krishnára. It's not a favorite topic, detachment. Ez az elkülönülés, ez nem egy kedvenc téma. It's our nature to become attached. Hiszen természetünk az, hogy ragaszkodjunk dolgokhoz. You know, I have a place where I stand for Tulsi Arati. Van egy helyem, ahol mindig ott állok a Tulsi I always Arati stand alatt. there. Én mindig ott vagyok. Yeah? And it's the same place, I sit in the same place for japa. És a japa alatt mindig egy bizonyos helyen ülök. Yeah. Now in the ashram I have a room, so it's kind of natural that I go there. But I remember when I was at the manor, we slept on the floor. Amikor most itt az ashramban van egy szobám, tehát ez természetesen, hogy oda megyek, de a manorban a földön aludtunk. There were 3 rooms. 3 szoba volt. One's a snoring room. A horkolóknak a szobája. Then the second was a non-snoring room. A második a nem horkolók szobája. And then the third was a non-snoring cold room. The windows were wide open. A harmadik pedig a nem horkolóknak a hideg szobája, mert a ablakok mindig nyitva voltak. Yeah. So I was in the non-snoring warm room. Én a nem horkolós meleg szobában voltam. But even in that room, I had a place where I always slept. De ebben a szobán belül is volt egy bizonyos hely, ahol aludtam. So I rolled out my sleeping bag, and that was my spot. És ugye akkor a hálózsákomat kiterítettem, és az volt a helyem. And no one else slept there. És senkinek nem lehetett oda menni. Sometimes there were guests, Néha voltak vendégek, and they didn't know that this was my spot. és nem tudták, hogy az az én helyem. And that caused problems. It caused problems. Hey, he's in my spot. Az az én helyem. Yeah, we get attached. Ugye ragaszkodások And alakulnak often ki. to such insignificant things. És sokszor nagyon-nagyon jelentéktelen dolgokhoz ragaszkodunk. Once Prabhupada was in St. James's Park walking, Egyszer a St. James Parkban sétált Prabhupád, and you know Prabhupada would just see things around, notice them, and then comment on them. és ugye ő neki az volt a természete, hogy mindig körülnézett, észrevett dolgokat, és akkor megjegyzést tett rájuk. Some of you probably know this story. You know what's Lehet, coming. hogy van, aki hallotta már ezt a történetet. So they come to a tree, Elértek egy fához, and there's lots of droppings on under the tree. és ilyen kis potyadékok voltak hogy? Madárürülék, igen. Yeah. Tehát And so Prabhupada said, what does this mean? Prabhupád azt kérdezte, hogy na, ez mit jelent? And all the devotees, they didn't know what to say. De a bakták nem tudtak, hogy erre most mit kell mondani. Prabhupada said, even the bird is attached to a tree. Hogy ez azt jelenti, hogy még egy madár is ragaszkodik a fához. Yes, so birds, they go to that particular tree on that particular branch, and they sit there and they do their droppings there. Ugye az a madár arra bizonyos fára száll, arra az ágra száll, és ott pottyantja el a kis ürüléket. So it's very easy to get attached in this world, Szóval nagyon könnyű ragaszkodást kifejleszteni ebben a világban. attached to this world. És ehhez a világhoz való ragaszkodás. But the more we're attached to this world, the things of this world, the more difficult, the less space there is in our hearts for Krishna. És minél inkább tele vagyunk ragaszkodásokkal, annál kevesebb hely marad a szívünkben Krishnának. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said that he gave the example of a wedding party. A Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur egy menyegző példáját hozta fel. The wedding was on a boat. A menyegzőt egy hajón tartották. And he said that they were rowing and rowing all night. Azt mondja, egész éjszaka csak eveztek, But they woke up in the morning and they hadn't gone anywhere.
És reggel feljött a nap, és nem jutottak tovább. Why? Because the anchor was on the boat. És miért történt ez? Mert le volt horgonyozva a hajó. He said attachment to this material world is like an anchor in the boat of your spiritual life. A ragaszkodásuk az anyagi világhoz az olyan, mint a lelki életet hajójának a horgonya. You cannot meaningfully move forward when you are attached materially. Hogyha anyagi dolgokhoz ragaszkodsz, akkor nem tudsz normálisan haladni. So we always sing in the mornings, before we chant the 10 offenses, we sing a particular verse. Mielőtt a 10 sértéssel kapcsolatos pontokat elmondjuk, szoktunk egy verset mondani. Bahujanma kariyadi shravana kirtana tabutana pai Krishna pade premadhana. You can hear and chant for not just many years, not just many decades, but many lifetimes. Ugye, hogy még ha több életen át is törekszik valaki arra, hogy a Szentemet énekelje, akkor sem nyeri az Isten szeretet, akkor sem éri el az Isten szeretetet, ami a végső célja ennek a mantrázásnak. So you can chant and hear for many, many lifetimes, but you don't achieve the intended result of that spiritual practice, which is Krishna Prema. It's a warning. Ez egy figyelmeztetés. And we have to be very aware of that. És nagyon is tisztában kell lennünk ezzel. So the Bhagavatam is teaching us how to detach. A Bhagavatam arra tanít minket, hogy hogyan szakadjunk el. But don't worry, we're going to speak today a little bit about what that detachment means. Ma ne aggódjatok, ma egy kicsit fogunk arról beszélni, hogy mit jelent ez a I ragaszkodás. see some worried faces, but I tell you, don't worry. Látok néhány aggódó arcot, de ne aggódjatok. It's not that bad. Nem annyira rossz. Okay, I'm just going to go through very quickly what is a plan for the 3 sessions for the 10th canto. Szeretnék gyorsan Second canto. végigszaladni azon, hogy mi a terve a következő 3 ülésre. So today's session we're going to be speaking about the superiority of bhakti. Ma arról fogunk beszélni, hogy a bhaktinak mi a felsőbbrendűsége. How do we connect with Krishna? Hogyan tudunk kapcsolódni Krishnához? And so Shukadev Goswami sees there are many different personalities in his audience. Shukadev Goswami látja, hogy nagyon sok különféle személy van a hallgatóság között. He gives something of a yoga ladder. Ad egyfajta joga létrát. And ultimately he concludes through the analysis of these various processes that bhakti is the supreme. És végsősorban is végigmegy ezeken a különféle módokon, és arra a következtetésre jut, hogy a legfelsőbb szint az a bhakti. And Krishna, Bhagavan, is the goal of life. És hogy Krishna, azaz Bhagavan az életünknek a célja. And through these processes there is a change in the heart, a És transformation. ezek a folyamatok egy változást okoznak a szívben. So then the topic comes up, okay, so if Krishna is everything, Krishna is the supreme, then how did we get into this position of being in the material world? Jó, de hát, hogyha Krishna a legfelsőbb, Krishna a minden, akkor hogy kerültünk ide az anyagi világba? So then the topic comes up of the material world, the creation of the material world. Vagy akkor így jön fel ez a téma, hogy az anyagi világ hogyan lett teremtve. Primary creation, secondary creation. Elsődleges teremtés és másodlagos teremtés. Creation, maintenance and annihilation. Ugye a teremtés, a fenntartás és a megsemmisítés. And this is based on a discussion between Narad and Brahma. És ez Narada és Brahma társalgásának So son and father. keresztül van. Son and father, Narad Brahma. Tehát ugye apa és fia beszélgetés. And then the third session is based on Parikshit Maharaj's questions. He asks 21 questions. Parikshit Maharaj 21 kérdést tesz fel, és az utolsó alkalommal erről fogunk beszélni. And really, through these questions, Brahma explains his own birth. Ezeken a kérdéseken keresztül megmagyarázza Brahma a saját születését. His search for meaning in life. Azt, hogy hogyan keresi az értelmet az életben. And through Krishna's instructions, through connecting with the Supreme, he understands what the goal of life is. És ő megérti az élet célját abból, hogy Krishnával beszélget róla. Because Krishna gives him 4 verses. Krishna ad neki 4 verset. It's the Chatushloki. Ezt hívják úgy, hogy Chatushloki.
And within these 4 verses, the entire Bhagavatam is encapsulated. És ebben a 4 versben tulajdonképpen benne van az egész Bhagavatam. These 4 verses summarize the other 18,000 verses. Ez a 4 vers összegzi a többi 18,000 vers. Just like in the Bhagavad Gita, there are 4 verses. Ugyanígy a Bhagavad Gitában is van 4 vers. 10, 8, 9, 10 and 11. A 10, 8, 9, 10, 11. Yeah, so 10th chapter, verses 9, 10, 11. 10. fejezet. In the same way, in the second canto, 9th chapter, 33, 34, 35, 36. Ugyanígy a második ének, 9. ének, 3, 4, 5, 6. 33, 34, 35, 36-os vers. Yeah. And so this is the wonderful discussion between Krishna and Brahma. És ez az a csodálatos beszélgetés Krishna és Brahma között. It is technical at times. What? It's technical at times. Időnként egy kicsit technikai, It's quite philosophical, nagyon filozófikus, very instructive, és nagyon tanulságos. relevant for us all. És valamennyünk számára ez fontos, érdekes. So, going back to the topic, so you have this in your slides. Ugye ez benne van a diák között. Is this the one that didn't translate to PDF, right? Yes. Yeah, so I never got the No problem. screenshot. Okay, but okay. Well, To me. do you have slides? Do you want slides? Megvannak a diák. Would you like slides? You're okay. There are slides somewhere, maybe at the back. Valahol vannak ilyen diák, nem? Because if you would like to write in Hungarian, anyway, you can fill in the blanks. De még azt is lehet, hogy csak kitöltitek az üres kockákat. So this is just summarizing detachment. Ez az elkülönülésnek az összegzése. And how detachment grows. Hogyan növekszik az elkülönülés? How our understanding of detachment develops in Hogyan fejlődik az elkülönülésről alkotott megértésünk? Because see, the point of detachment is that often what happens in people's lives is that when you talk about detachment, when people join or become spiritual or Krishna conscious, then they don't know what to do with themselves. Aha. Sokszor előfordul, hogy valaki lelki élet felé fordul, de nem tudja, hogy mit csináljon ezzel a elkülönüléssel, hogy hogyan csinálja. How does it actually practically look? Tehát a gyakorlatban hogy néz ki ez az elkülönülés? Because we hear so much about how the material world is temporary. Rengeteget hallunk az anyagi világról, hogy átmeneti. It's phantasmagoria, Prabhupada says. Prabhupada szerint ez csak egy ilyen képzelgés. And then we think, well, I don't want anything to do with this place. Tehát én kész, nem akarok ebből több, nem, elegem van. I just want to give it up. Fel akarom adni. I want to detach. El akarok szakadni. I don't want to function in this space. Nem akarok ebben a térben működni. And then often devotees become uninspired about life. Ez sokszor előfordul, hogy a bakták így az életkedvüket elvesztik. They become irresponsible. Felelőtlenné válnak. They become disinterested. És egyszerűen nem érdekli őket az egész. Dysfunctional. Tehát ez azt jelenti, hogy nem működnek benne a társadalomban, vagy a rendszerben. That's not really the intention. That's not Nem the ez plan. a cél, nem ezt kell elérni. And so this chart is just kind of looking at the material conception, Ugye ez a táblázat arról szól, hogy mi az anyagi felfogás, the immature spiritual conception, az éretlen lelki felfogás, and then the mature és az spiritual érett felfogás. from a spiritual perspective. I remember once, not so long ago actually, my uncle said to me, he lives in Australia. A nagybácsim az Ausztráliában él, és nemrég a következőt mondta nekem. He said, why did you become a monk?
Miért lettél szerzetes? Why can't you just be normal? Miért nem tudsz normális lenni? You had a good degree, you had a good job, and then Egy jó diplomád volt, egy jó munkahelyed volt, you just became a monk. What's the és egyszer point? csak így átmentél szerzetesbe. Can't you just be normal? Nem tudnál normális lenni? And you can do your chanting and all of the stuff that you do on the side, Csapázd meg, csináld ezeket az izéket, amiket szoktatok. but live a normal life. Tehát legyen egy normális életed. How many of you are there anyway? És különben is hányan vagytok? I told him that part of the fact that there were few of us attracted me to become a monk. Én azt gondoltam, hogy pontosan az, hogy kevesen vagyunk, az egy vonzó dolog. But basically he's saying you're an oddball. Oddball? Hát végül is azt mondta, hogy te egy különc vagy. Yeah, does that work? Különc, a strange person. A strange person, And that can be people's conceptions, of course. És ez persze az emberek sokszor így gondolkodnak. But we need to learn how to be Krishna conscious and live in the world. Tehát meg kell tanulnunk, hogy hogyan legyünk Krishna tudatosak, és mégis hogy éljünk ebben a világban. So Jesus said, I don't always quote Jesus in the Bible, but it's useful, it's practical. He said, be in the world, but not of the world. Ugye hát ezt nem tudom, hogy kell pontosan mondani, de hogy Jézus azt mondta, hogy legyél a világban, de ne légy a világé. Yeah. So in material life, Az anyagi életben, so people are looking at the world az anyagi életben az emberek nézik a világot. because they want to enjoy the world. This is their attitude. Élvezni akarják a világot. Yeah. And as you enjoy the world, it's born of material attachment. És ugye aztán ebből lesz a ragaszkodás. And as you enjoy, you become more and more attached. Tehát, hogy élvezel, ugye egyre inkább ragaszkodsz hozzá. What is a path? Is Az karma. útja a karma. Yeah. The next one is gyan. So here it will be gyan. So karma like action. So karma meaning when you perform activities, you get reactions, and then you get entangled. Azt, hogy tehát valamilyen tevékenységet végzünk, abból lesz valami visszahatás. And then you get entangled more and more. És akkor így ennek révén egyre jobban belebonyolódsz. Yeah. So material life, you're looking at the world. Ugye az anyagi életben a világot nézed, You enjoy the world or élvezed a try, világot, become more and more attached. egyre jobban ragaszkodsz, Karma comes and lots of it. jön egy csomó visszahatás ebből, You get frustrated. az eredménye az lesz, hogy csak frusztrált leszel. Krishna says in the Bhagavad Gita, Yehi samsparsha jaboga dukkha yonaiva evate adiantavanta tukonteya nate shuramate buddha. So he says, Azt mondja a Krishna a Bhagavad Gitában, as you come in touch with the sense objects, ahogyan a kapcsolatba lépsz az érzéktárgyakkal, with a mood of bhoga, enjoyment, az abban a hangulatban, hogy azt élvezni akarod, what does it lead to? hova vezet? Dukkha. Rosszra vezet. Dukkha means suffering. Tehát szenvedésre vezet. And then you try again some other way. Akkor megint megpróbáld kicsit máshogy, Same thing. ugyanaz, And then something else, something else, something utána else. csak próbálkozol, And over time, frustration comes. és addig próbálkozom, már teljesen frusztrált leszel. It's all about me. És ez az egész rólam szól. So then someone comes to Krishna És consciousness. akkor jön valaki a Krishna tudatban, And they describe, Rupa Goswami describes in the Nectar of Devotion, that the two symptoms of sadhana bhakti, ugye Rupa Goswami az odadás nektárjában magyarázza, hogy a sadhana bhaktinak a tünetei, kleshagni and shubhadha. One experiences the kleshas, the distress of the world is reduced. tehát az első hatás az, hogy a világ által okozott szenvedés szintje csökken, And shubhada, auspiciousness, the beginning of auspiciousness in és one's life. kedvezőség megjelenik. So if someone takes a spiritual life and they feel this relief. És amikor valaki elkezdi a lelki életet, akkor ezt a megkönnyebbülést érzi. Yeah, that's what I was looking for. Kleshagni, relief from the distresses. Tehát, hogy a szenvedés csökken.
But a new person, what they do is that, okay, no more material life. Akkor egy új ember mit csinál? Elutasítja az anyagi életet. It's all an illusion. Sorry? It's all an illusion. Ez az egész csak illúzió. I don't want to look at it. I don't want to think about it. No, no, no. Nem is akarom látni, nem akarok gondolkozni róla. Vége, kész. This, this kind of very kind of, no, Távozz tőlem. Yeah? You want to escape from the world. Tehát ki akar menekülni a világból. Often elvonulni. escaping responsibilities. Megszabadulni a felelősségektől. Escaping duties. A kötelességektől megszabadulni. It's all about detachment. Ez mind az elkülönülésről Not szól. this, not that, I don't want this. No, no. Ezt se akarom, azt se akarom. Jnana is the process. A folyamat az a gyán. Or the emphasis. Or the emphasis is jnana. Igen, tehát a hangsúly a gyánán van. You experience some peace. És akkor az eredmény az valamennyire béke. Egy kis békét nyer. But again the focus is me. De itt még mindig rajtam van a hangsúly. What is good for me? Mi a jó nekem? How can I feel peace and harmony and happiness? Hogy tudom én érezni a békét és harmóniát? But this time from a spiritual perspective. De itt most már legalább egy lelki szempontból. As one advances in spiritual life, ahogy haladunk a lelki életben, and one achieves a little more maturity, és egy kicsit érünk, then rather than looking at the world or away from the world, it's looking beyond the world. Tehát ahelyett, hogy a világot néznénk, vagy a világtól elfordítanánk a fejünket, a világ fölé nézünk, magasabb szempontból nézzük. One develops more connection with Krishna. Több a Krishnával való kapcsolat fejlődik. And therefore the focus is not so much on this world and whether I want to attach or detach, but more and more about Krishna. Tehát nem arról van szó, hogy akkor ezzel a világhoz ragaszkodunk, vagy elkülönünk tőle, hanem a hangsúly inkább azon van, hogy több Krishna. This material world is not so important anyway. Ez az anyagi világ nem annyira fontos. It's actually all about Krishna. Igazán, ami fontos, az Krishna. So how do I function in this material Hogy world? működöm ebben az anyagi The világban? focus is on utilizing whatever comes my way in Krishna consciousness. Ennek az a módja, hogy felhasználni mindazt, ami az utamba esik, Krishna tudat szempontjából. Prabhupada was shown a newspaper article of a Buddhist monk. Nem lehetne ezt abba hagyni? Ezt a kis beszélgetést? Az a baj, semmit nem értünk, tehát az a baj a fordításból, nem értjük, hogy ezek a szintek hol vannak. Akkor állítsatok meg, és akkor megmagyarázom. They don't understand my translation. I think they should stop me and discuss, okay? Right, okay. Jó, akkor honnan folytat? Sorry, No, sure. they need to understand. For sure. If I don't translate properly, then they should ask me. Okay. Tehát akkor Ott a végét, a második sor legvégét nem tudjuk. A második oszlop legvégét? Okay. Viszony, igen, ott a viszony, hogy ez mi ott legalább az a mi spirituáli, az mit akar. Igen, tehát ez ugye az anyagi az, hogy rólam szól anyagi szempontból, ez is még mindig rólam szól, de lelki szempontból, az én lelki fejlődésem szempontjából. Igen. Sorry. That's good, it's fine. Because if they discuss, they lose the next part. Sure. And just... Most jó? Jó. Ezek rendben vannak? Nem baj. Eddig jó? Jó. Okay. Tehát akkor a cél az, hogy felhasználni mindent, ami az utamban kerül a Krishna tudat szempontjából. So Prabhupada was showing this article of a Buddhist monk. Prabhupád látott egy cikket egy buddhista szerzetesről, And he has a pile of gold coins next to him. és mellette volt egy ilyen kupac arany érme. And he's doing this. És akkor így csinál. Not interested. Nem érdekel. Yeah, so this is this. Ugye ez a éretlen lelki gyakorló. Prabhupada said, take a picture of me. Prabhupád azt mondta, hogy tessék, fényképezzetek le I'll engem. take the gold coins like this. Yeah? Így, meg összenyalábolom Why? For himself? Miért? A saját részére? You know, he wears two pieces of cloth. Neki összes csak két ruhadarabja volt. You know, simple. Prabhupád igazán nagyon egyszerűen élt. He wants to utilize everything.
De in ő Krishna's mindent service. fel akart használni Krishna szolgálatában. So Prabhupada says an expert devotee knows how to utilize everything and everyone in the service of the Supreme. Tehát Prabhupád ahhoz értett nagyon, hogy mindent és mindenkit hogyan használjon fel Krishna szolgálatában. So it's all about engaging, using whatever you have in the service of the Lord. Tehát arról szólt ez, hogy mindent, ami van, ami elérhető, az felhasználni az Úr szolgálatában. This is bhakti. Ez a bhakti. What does it lead to? És mire vezet ez? Happiness. Boldogságra. You know? Why? Because you come in touch with the Supreme. És miért leszünk ettől boldogok? Mert kapcsolatba kerülhetünk a legfelsőbbel. And then it becomes about us. És akkor itt már mi rólunk van szó, lelki. Krishna, me, and the devotees and the Vaishnavas. Krishnáról, rólam és a baktákról. So this is the development of spiritual life and the development of detachment. Ez a lelki élet fejlődése és az elkülönülés fejlődése. Yeah, so we have to ask ourselves, whenever we have something, to what degree do I have this for me, and to what degree is it for service? Tehát, hogyha valamiről szó van, akkor mindig tisztázni őszintén, hogy ez most mi az, ami ebből rólam szól, vagy mi az, ami a szolgálatról Because szól. sometimes there may be an immature devotee who imitates the mature devotee. Előfordul, hogy egy éretlen bakta utánozni fogja az érett baktákat. Yeah, so I want facilities in the service of Krishna. Akarok különböző lehetőségeket Krishna szolgálatára, When actually it's in the service of me. de voltak éppen csak saját magamról van szó. So it's just something to be aware of. Tehát ezzel legyünk tisztában. Bhagavatam sometimes speaks strongly. Néha a Bhagavatam erősen fogalmaz. With an emphasis on detachment, it seems. Főleg az elkülönüléssel kapcsolatban. And there is an emphasis on detachment, sure. És persze, természetesen nagyon hangsúlyozni kell az For elkülönülést. example, sometimes we hear this statement that family life is like a deep, dark well. Például van ez a kijelentés, hogy a családi élet az olyan, mint egy mély, sötét kút. It's a strong statement, Ez egy elég kemény kijelentés. often misused, És sokszor vissza is élnek vele. abused. Rosszra használják. But then there are other statements in Bhagavatam also. De a Bhagavatamban más is van. For example, in the pastime of Kardama Muni and Devahuti, it says that the wife is the commander of the fortress of the senses of the husband. Szóval Kardama Muni és Devahuti beszélgetésében Kardama Muni kijelenti, It's described that Devahuti, the wife, is the commander of the fortress of the senses of the husband. igen, hogy a feleség, Devahuti, a férj érzékei erődjének a parancsnoka. Is you? Yeah? So these are two separate statements. Ez két külön állítás. They seem to be contradictory. Úgy tűnik, mintha ellenmondás lenne köztük. What is the point that Bhagavatam is making? Mit akar itt nekünk megmagyarázni a Bhagavatam? If you approach family life with a mood to enjoy, Hogyha úgy közelítünk a család élethez, hogy élvezni akarunk, then it will act as a deep, dark well. akkor az aztán olyan hatással van ránk, mint egy sötét verembe esnénk. However, if there is more maturity, the point is do not look to enjoy the world. Itt igazán arra akar kiukadni, hogy ne próbáld élvezni a világot. It will lead to entanglement and frustration. Mert akkor abból csak belebonyolódás lesz és frusztráció. Actually, if you do it properly, then the wife is De hogyha megfelelően csinálod, akkor a feleség az érzékek erődjének a parancsnoka lesz. yeah. So do things properly, do things in Krishna consciousness. Csináld a dolgokat helyesen, csináld Krishna tudatosan. Another example, the body is described by Rishabdev to his 100 sons as kleshada. Rishabdeva 100 fiának úgy magyarázza, hogy a test az a szenvedések forrása. Nunam pramatta kurute vikarma. He says, a son api kleshada. Ugye ezt mondja, Ashadeha. kleshada, The szenvedések body forrása. is kleshada, giving suffering. Igen, tehát szenvedések forrása. And then 2 cantos later,
Prahlad Maharaj, it says, Acharit Kaumara Macharit Pragyo Dharman Bhagavataniha Dulva Manusham Janma Tadapi Adhruvam Arthadam. So Tehát két énekkel később Prahlad Maharaj meg a következőt mondja. it says that the body is actually arthada. It gives great wealth, artha, or of great value. Tehát, hogy később, tehát ő azt mondja, hogy a test az egy nagyon értékes dolog. So what is Rishabdev saying? Rishabdev is saying when you use this body to enjoy, then it's kleshada, it gives you problems. Rishabdev azt mondja, hogy ha ezt a testet élvezetre használod, akkor szenvedéseket kapsz. Prahlad Maharaj is saying, look how fortunate you are. You have a material body, a human body. Use it to practice Krishna consciousness. És Prahlad Maharaj azt mondja, hogy milyen szerencsés vagy, hogy van egy anyagi tested, használd fel ezt a testet, hogy szolgál vele Istent. So is the material body good or is the material body bad? Most akkor hogy van? Akkor az anyagi test rossz vagy jó? It depends on your darshan, on your view, on your vision. Ez attól függ, hogy hogyan nézzük. Are you using it for yourself? Hogyha saját magadra használod, or are you using it for the pleasure of Krishna? Vagy pedig Krishna örömére használod. Are you looking to enjoy? Vajon élvezni akarsz? Or are you looking to utilize? Vagy felhasználni akarod, hasznosítani akarod? Everything in the world is like that. A világon minden ilyen. It depends on how we look at things. Attól függ, hogy hogyan tekintünk a dolgokra. It depends on how we approach things. Hogyan közelítünk a dolgokhoz. So we have to be careful when we see quotes. Ezért nagyon óvatosan kell kezelni ezeket az idézeteket. You can take out anything, pluck quotes out from anywhere and present them in a particular way, but we need to have a mature understanding of the facts. Tehát bárhonnan ki tudunk cuppantani egy idézetet és felhasználni és valahogyan értelmezni. Tehát ennek nagyon fontos, hogy egy mély megértésünk legyen az egészről. So detachment is important. Tehát nagyon fontos az elkülönülés. But it has to be properly understood. De megfelelően kell ezt érteni. So last slide. Ez az utolsó dia. Yes. So sometimes we hear about detachment from the material world. Néha hallunk arról, hogy elkülönülés az anyagi világtól. Sorry, last slide and then we'll have a break. I meant to Tehát say. ezután lesz majd egy kis szünet. So we speak about detachment from the material world and attachment to Krishna. Tehát elkülönülés az anyagi világtól és ragaszkodás Krishnához. In the Bhagavatam we hear about these themes. Ezek a Bhagavatamban hallunk ezekről a dolgokról. We hear science and philosophy. Hallunk tudományról és filozófiáról. And then we also hear wonderful pastimes and practical insights. És csodálatos ketteléseket és gyakorlati magyarázatokat is találunk. Sometimes we hear warning and caution. Találkozunk figyelmeztetésekkel és intésekkel. And then sometimes we hear more of hope and inspiration. És máskor meg olyasmiket hallunk, ami reményt ad és lelkesít bennünket. In this second canto we will hear more of this side. A második énekben inkább ez a baloldali dolgokról lesz szó. That's the tough side. Ez a keményebb része. The hard side. A nehéz része. The side that we don't really like to hear about. Ez az, amiről nem annyira akarózik hallani. Because it's not as inspirational. Mert nem annyira lelkesítő. It's not as practical. Nem annyira gyakorlati. It's not so nice. Nem annyira szép. But this, in order to access this in reality, tehát ahhoz, hogy a valóságban ezt meg tudjuk közelíteni, in order to access the right side, a jobboldali nyilakat, in order to really become attached to Krishna, hogy tényleg kapcsolódjunk Krishnához, tényleg ragaszkodjunk Krishnához, you need to be able to breathe. Ahhoz előbb lélegezni kell. You need to get your head above water. Először ki kell dugnunk a fejünket a víz alól. And not be drowning in the attachment of this material world. Nem fuldokolnunk a ragaszkodásokban. In order to really access the pastimes and the practical insights on how to become a better human. Először mielőtt a kezdeléseket tudnánk élvezni, először meg kell tanulnunk embernek lenni. We need to understand the philosophy, the science of what this material world is. Meg kell értenünk a tudományát annak, hogy mi ez az anyagi világ. What is the nature of this material world? Mi a természet ennek az anyagi világnak. The temporality of it all.
hogy mennyire átmeneti. in order to really be able to appreciate Krishna's wonderful eternal És pastimes. csak azután tudjuk igazán értékelni Krishnának az örök The kedveléseit. contrast, the comparison helps us to really appreciate, yes, this is reality. Csak akkor tudjuk igazán értékelni, hogyha szembe tudjuk állítani a kettőt. And then we need a certain fear of Maya, És szükségünk van arra, igenis szükségünk van arra, hogy egy kicsit féljünk a máját. healthy fear, Egy egészséges félelem. in order to keep a distance from the material Hogy energy. az anyagi energiától egy távolságot tudjunk tartani. And then we'll be able to experience this inspiration in Krishna És akkor consciousness. tudjuk igazán megélni a lelkesedést. A healthy detachment from the material world Hogyha- is necessary. Tehát szükség van egy egészséges elkülönülésre az anyagi világtól. Yeah, and just a final thing on this. Kaviraj Goswami in the Chaitanya Charitamrita, he says, Siddhanta bolya chitta nakarayolas iha haite Krishna lagi sudridamanas. He says, one should not be lazy about discussing Siddhanta. Tehát a Krishnadas Kaviraj Goswami a Chaitanya Charitamritában mondja, hogy nem szabad ellustulnunk a Siddhanta magyarázatával kapcsolatban. Because through this sudridamanas, the mind becomes strong. Mert ezáltal az elme erőssé válik. And Krishna lagi, the mind comes in touch with Krishna. És így az elmét össze tudjuk kapcsolni Krishnával. So the philosophy, the details, the technicalities, entering into those also helps to nourish our Krishna consciousness. Tehát, hogyha a technikai dolgok, a részletek, a details, a filozófia és mély ismerete, az segít minket a Krishna tudat útján. So that is a prelude to Ez volt az előjátéka to our study of the second canto. az első, tehát a második ének első előadásának. Ez volt a bevezetője. So we'll stop now for a break. Most egy kis szünetet tartunk. It is 11:22. 11:22 van. I remember it was 11:22 a few times last Emlékszem, few sessions too. máskor is ilyen 11:22 körül. And we'll break for 8 minutes. És akkor 8 perc. Okay, 10 szünet minutes. következik. 10 minutes. Na jó, legyen 10. Thank you, Hare Krishna. So we continue with the first session. Folytatjuk az első előadást. So as you will remember, at the end of the first canto, Parikshit Maharaj is being cursed. He has 7 days left to live. Ahogy emlékeztek, az első ének végén Parikshit Maharajot megátkozzák, és 7 napja van hátra az életéből. And he sits on the bank of the Ganges, and sages begin to assemble. Leül a Ganges partjára, és a bölcsök elkezdenek gyülekezni. These are sages from all over the world. Ezek olyan bölcsök, akik az egész világról, világ minden tájáról érkeznek. They feel that something special is going to take place here. Megérezték, hogy valami különleges dolog készülődik. This is the emperor of the world. He's a pure devotee, Mahabhagavato Mahan. Ő a világnak az uralkodója, egy Mahabhāgavatam. So they assemble there. Szóval elkezdenek ott gyülekezni. And then it describes Yadrichaya, somehow or another. Parikshit Maharaj also happens to be in that place. És úgy írják, hogy valamilyen módnál, vagy valamilyen okból, akkor Parikshit Maharaj is ott van. There are children and women, they're kind of following Shukadev Goswami. Sukadeva Goswamit gyerekek és nők követik, And they're mocking him. és viccelődnek vele. He's naked. Csúfolgatják, mert hogy meztelen. They think he's a madman. Azt gondolják róla, hogy bolond. But when he enters that arena, all of these sages of great learning and knowledge, they see him and they bow down. De amikor belép a bölcseknek a gyülekezetébe Sukadeva Goswami, akkor a bölcsek azonnal leborulnak hódolatukat ajánlják. They give him great respect. És hatalmas tiszteletben részesítik. So then these women and children, they realize
whoops, maybe we made a mistake here. A gyerekek meg a nők akkor rájönnek, hogy hú, lehet, hogy hibát követtünk. Look at all of these great sages, and how do they relate to Shukadev Goswami? Nézzétek meg ezt a rengeteg bölcset, hogy ők hogyan viszonyulnak Sukadeva Goswamihoz. So amongst sages, so amongst Mahabhagavatas, Parikshit Maharaj is Mahan, is the greatest. So amongst Bhagavatas, Mahabhagavatas, Parikshit Maharaj is the greatest. Mahabhagavaták között Parikshit Maharaj a Mahán, a legnagyobb. And amongst sages, Shukadev Goswami is the greatest. És a szentek közül pedig Shukadev Goswami a legemelkedettebb. So the Bhagavata of Bhagavatas meets the sage of sages. There's going to be an amazing conversation here. Szóval itt a bölcsek bölcse találkozik a legemelkedettebb személlyel, tehát itt valami nagyon különleges párbeszéd készülődik. Shukadev Goswami is a very special personality. Shukadev Goswami nagyon különleges személyiség. It's described that he is one of the parrots of Srimati Radharani. Azt mondják, hogy ő Srimati Radharaninak az egyik papagája. So actually there's two parrots, Shuka and Sari, they're husband and wife. Srimati Radharaninak két papagája van, Shuka és Sári, ők férj és feleség. And they're always hearing the talks of Srimati Radharani with her associates. És mindig Srimati Radharaninak a beszélgetéseit hallják a barátnőivel. And when they're not with Srimati Radharani, then Shuka and Sari are always speaking about Radharani. És amikor nem éppen Srimati Radharanival vannak, akkor Shuka és Sári mindig róla beszélgetnek. Yeah, so they're the ideal couple. Ők az ideális pár. Because they're always speaking Krishna Katha. Mert mindig Krishna katát beszélnek. When Radha and Krishna leave the planet, amikor Radha és Krishna elhagyja a világot, Shari is Shukadev Goswami, he's looking around. Where can I hear Krishna Katha? akkor Shuka így keresi azt, hogy hol hallhat Krishna And he's katát. flying around the universe looking for Krishna Katha. És repül az egész univerzumon keresztül, keresve a Krishna And katát. he sees Shiva and Parvati. És akkor meglátja Shivát és Parvatit. Lord Shiva is Vaishnavanam Yatha Shambhu. He's the greatest Vaishnava. Az Úr Shiva, ő a legemelkedettebb Vaishnava. He thinks that's probably a good place to find some Krishna Katha. És akkor Shuka gondolta, hogy na, itt ez talán egy jó hely arra, hogy Krishna katát találjon. Incidentally, Parvati had asked her husband Shiva, please tell me about topics of Krishna. És véletlenül pont Parvati is megkérte a férjét, az Úr Shivát, hogy meséljen neki történeteket Krishnáról. So Lord Shiva had started to recite the Śrīmad-Bhāgavatam. És akkor az Úr Shiva elkezdte elmesélni a Śrīmad-Bhāgavatam. So the Bhagavatam is spoken in many different times, in many different places, by many different personalities. A Śrīmad-Bhāgavatamot sokszor, sok helyen, sok különféle személyiség elmesélte. So Lord Shiva starts to speak Bhagavatam, Az Úr Shiva elkezdi elmesélni a Śrīmad-Bhāgavatamot. but he starts with the first canto. De az első énekkel kezdi. Parvati wants to hear the 10th canto, like everyone, you know? Parvati a 10. énekre kíváncsi, mint általában mindenki. But Lord Shiva starts with canto 1, Janmadhyasya Yaton Vayadyata. De az Úr Shiva az első énekkel kezdi. Yeah, and Parvati becomes a little sleepy. És Parvati egy kicsit álmos lesz. Not like anyone here, of course. Persze nem úgy, mint itt bárki. So Parvati, you know, when someone's speaking, Lord Shiva's just closed eyes, he's absorbed, he's just speaking. Az Úr Shiva csak csukott szemmel, nagyon elmélyülten, elmerülve, akkor csak mondja. And Parvati would say, from time to time, just to make, you know, if someone's closing their eyes, they want to know that the person is still listening. És Parvati pedig így hümmög időről időre, ugye az Úr Shivának csukva van a szeme, és akkor ilyen hangot ad ki, hogy Úr Shiva tudja, hogy még mindig figyel. So Shuka comes and starts to hear Bhagavatam from Lord Shiva. Shuka is megérkezik, és elkezdi ő is hallani a Bhagavatamot az Úr Shivától. And Parvati slowly is becoming sleepy. És Parvati lassan, de belealszik. So then Shuka takes over saying, És akkor Shuka akkor helyette elkezd hümmögni, and Lord Shiva is just absorbed speaking about Krishna. az Úr Shiva pedig csak így nagyon elmélyülten akkor meséli a Bhagavatamot. He goes through the 9 cantos, he comes to the 10th canto.
végigmegy a 9 éneken, és elérkezik a 10-hez. He goes through Krishna's baby pastimes. Áthalad Krisnának a kisbaba keftelésein. He goes through the Venugita, chapter 21. Végig halad a 21. fejezeten a Venugitán. And then he comes to the Ras Panchadhyaya, chapters 29 to 33. És a 29-től 33. fejezetig elérkezik. And before he starts, he says, okay, Parvati, now this is very confidential subject matter. És mielőtt belekezden azokba a fejezetekbe, akkor mondja, rendben van Parvati, ezek nagyon bensőséges, bizalmas fejezetek. So he opens his eyes to, instruct, very clearly, okay, now listen very carefully, but this is confidential. És akkor kinyitja a szemét, hogy nagyon meggyőzően tudja mondani a Parvatinak, hogy mennyire bizalmas és hogy mennyire figyeljen. But Parvati's asleep. Parvati alszik. So then he thinks, but who was saying, De akkor gondolja az Usi, vagy de akkor ki hűmögött? And then he sees that parrot. És akkor észrevette azt a papagájt. It was a parrot that was ing. És megértette, hogy a papagáj volt az, aki hűmögött. This gatha is called Amar Gatha. Ezt a katát Amara katának hívják. If you hear this gatha, Bhagavatam, then you become deathless. Hogyha valaki hallja ezt a katát, ezt a Bhagavatamot, akkor halhatatlanná válik. Mar means to die. Amar means never die. Mar azt jelenti, hogy meghalni. Amar azt jelenti, hogy valaki soha nem hal meg. So Lord Shiva becomes very angry that a third person has been hearing his katha. És az Úr Shiva nagyon dühös lesz, hogy egy harmadik személy, ahogy ott volt, aki hallotta a katát. This was private talks between him and his wife. Mert ez ilyen bizalmas beszélgetés volt közte és a felesége között. So he picks up his trishul, this is trident. És akkor felkapja a háromágú szigonyát. And he starts chasing the parrot, and the parrot runs, flies. És akkor elkezdi kergetni a papagájt, aki menekül. And they're flying around, and Lord Shiva's chasing. És akkor röpköd mindenfelé, az Úr Shiva meg üldözi. Eventually, the parrot, Shuka, arrives at Vyasadev's ashram. És végül Shuka akkor megérkezik Vyasadeva ashramjába. Vyasadev's wife, her name is Vatika. Vyasadevnek a felesége, akit Vatikának hívnak. She's just yawning. Éppen ásít. And as she's yawning, Shuka the parrot flies into her mouth. És amint éppen nagyra tátja a száját ásítás közben, akkor Shuka, a papagáj berepül a szájába. And so Lord Shiva's running around and he's saying, where is he? Where's that parrot? He came in here. Az Úr Shiva pedig így rohan, és akkor mondja, hogy hol az a papagáj, ide jött I'm be. going to kill him. Meg fogom ölni. But Vyasadev, he explains everything to Vyasadev. És akkor persze az Úr Shiva mindent elmond Vyasadevnak. And Vyasadev explains, listen, you cannot kill this parrot. He's heard your katha. It's Amar Katha. He's deathless. És akkor mondja neki Vyasadev, hogy nézd, nem ölheted meg ezt a papagájt, mert hogy hallotta az Amar Kathát, ez azt jelenti, hogy halhatatlanná vált. So then Lord Shiva gives up his search. És akkor azon a ponton az Úr Shiva feladja ezt a hajszát. But the parrot is in the womb of Vyasadev's wife. De a papagáj ugye bekerült Vyasadev feleségének a méhébe. This parrot is Shukadev Goswami. Ez a papagáj nem más, mint Shukadeva Goswami. So for 16 years he stays in the womb. 16 éven keresztül maradott. He wants to stay there because he doesn't want to be exposed to the material energy. Azért maradott, mert nem akarja magát kitenni az anyagi energia befolyásának. I remember saying this, I think, in the first session, maybe the second, that the moment you come out of the womb of the mother is dangerous. Azt hiszem az első ének kapcsán mondtam ezt az egyik előadáson, hogy abban a pillanatban, hogy a lélek kijön az anyának a méhéből, akkor veszély leselkedik rá. The baby's in the womb, in the material world. Ugye az anyagi világban a magzat ott van az anya méhében. But the moment the baby comes out, De abban a pillanatban, hogy ez a gyermek kijön, it identifies, this is my mother, this is my father, this is my family, this is my country. akkor egyből elkezd önazonosítani, hogy ez az anyám, ez az apám, ez az országom, ez a házam, ez a családom. And in this way the false ego begins to form. És ilyen módon a hamis ego elkezdi befedni. The material energy takes over.
more and more. És az anyagi energia egyre jobban átveszi az uralmat. And over time, it only becomes more and more solidified. És idővel ez csak egyre jobban megszilárdul. False ego means what is my self-conception? A hamis ego azt jelenti, hogy mi az én képem, vagy felfogásom saját magamról. Real ego means I am spirit soul, I am servant of Krishna. A valódi ego azt jelenti, hogy én örök szellemi lélek vagyok, Krishnának a szolgája. So our job in Krishna consciousness is to convert our self-conception from I am all of these things to I'm spirit soul, I'm a servant of Krishna. A mi feladatunk, vagy munkánk a lelki életben, hogy ezt a hamis egót, hogy ez vagyok, ezt átalakítsuk, áttranszformáljuk azzal, hogy örök lelkek vagyunk Krishnának a szolgái. And so this is what these first 3 chapters are really about. Shukadev Goswami outlines various systems of yoga which will revive this spiritual consciousness. Szóval az első 3 fejezet igazából erről szól. Srila Vyasadeva különböző jóga rendszereket ismertet, amelyek az eredeti lelki tudatállapotunkat ébresztik fel. Yeah. So that Shukadev Goswami, who at the age of 16 came out of his mother's womb, he is sitting there in front of Parikshit Maharaj and is about to speak Śrīmad-Bhāgavatam. Ez a 16 éves Shukadeva Goswami, aki 16 év után akkor kijön az anyukájának a méhéből, akkor ott ül és kész arra, hogy elmondja a Śrīmad-Bhāgavatamot. He has one question to answer, one fundamental question. Van egy alapvető kérdés, amire válaszolnia kell. What is the duty of a man who is about to die? Mi a kötelessége annak, aki a halálra készül? Yes, so this was asked by Parikshit Maharaj at the end of the first canto. Ugye az első ének végén akkor ez a kérdés hangzik el. So Shukadev Goswami, he begins the second canto, the first verse of the second canto. He's elated to hear this question. A második éneknek az első verse azzal kezdődik, hogy Sukadeva Goswami mennyire boldog, hogy ezt a kérdést tették fel neki. We heard in the first canto when Sutta Goswami hears the questions of the sages of Naimisharanya. Hallottuk az első énekben, hogy Sutta Goswami válaszol Naimisharanya erdejében összegyűlt bölcseknek. The first thing he says is Munio sadhu prishtoham bhavadbir lokamangalam. What wonderful question you've asked, because these questions are for the benefit of humanity. Az első dolog, amit mond nekik, hogy mennyire csodálatos, hogy ilyen kérdéseket tesztek föl, mert ezek a kérdések az egész emberiség javát szolgálják. Shukadev Goswami says the same. Sukadeva Goswami ugyanezt mondja. He says, what a wonderful question you've asked, Parikshit Maharaj. Parikshit Maharaj, mennyire csodálatos a kérdés, amit feltettél. Because this question is a fundamental value for humanity. Mert ez a kérdés egy alapvető érték az emberiség számára. The questions we ask are very, very important. A kérdések, amelyeket felteszünk, nagyon fontosak. What kind of questions do we ask in life? Milyen típusú, vagy milyen fajta kérdéseket teszünk fel az életben? Very often we ask the type of questions which we may ask questions like, why did this happen? Why is there a war in Ukraine? Why did I get sick? Why did I lose my job? Why is life not fair? Sokszor olyan típusú kérdéseket teszünk föl, hogy miért történt ez most velem, miért lettem beteg, miért van háború Ukrajnában, miért veszítettem el a munkámat, miért van ez vagy az? Once someone asked Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur a question. Egyszer valaki feltett egy kérdést Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurnak. He asked him, can you see God? Azt kérdezték tőle, te látod Istent? Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said, this is a useless question. Azt mondta Bhaktisiddhanta Thakur, hogy ez egy haszontalan kérdés. He said, if I say yes or I say no, what difference does it make to you? How does it help you? Mondta, hogy akár igennel, akár nemmel válaszolok, ez rajtad mit fog segíteni, vagy hogy fogsz ettől fejlődni? You have to learn to ask questions which are relevant for you. Olyan kérdéseket kell megtanulnod feltenni, amelyek számodra relevánsak, vagy fontosak. Questions which will help you to advance in your spiritual life depending on where you are. Olyan kérdéseket kell feltenned, amik neked fognak segíteni, hogy előrelépj a lelki életedben onnan, ahol most tartasz. What kind of questions do we ask in our lives? Az életünk során mi milyen kérdéseket teszünk föl? And there's a nice example of
of an individual during the Second World War. Van egy nagyon szép példa egy személyről, a második világháború alatt történt. His name was Stanislavski Lech. Stanislavski Lechnek hívták. He was of Jewish descent. Ő egy zsidó származású személy volt. He was in a concentration camp. Koncentrációs táborban volt. And he had a fundamental question. Volt egy alapvető kérdése. It wasn't, why is there so much evil in the world? Nem azt kérdezte, hogy miért van ennyi gonoszság a világban. I hate Hitler, how am I going to kill him? Nem azt kérdezte, hogy fogom megölni Hitlert, mert gyűlölöm. Why am I in so much suffering? Nem azt kérdezte, hogy miért van ennyi szenvedés. He had a question. Hanem volt egy kérdése. His question was, how am I going to get out of here? Neki az volt a kérdése, hogy fogok innen kijutni. And this was his meditation. This is what he was constantly asking himself, how am I going to get out of here? Ez volt a meditáció, és ez volt az a kérdés, amit folyamatosan feltett magának, hogy fogok innen kijutni. So, his friends, the other people in the concentration camp, they were laughing at him. They were saying, no one gets out of here. Barátai, vagy ott a társai a koncentrációs táborba kinevették el miatt, mondták neki, hogy hát innen senki nem jut ki el. But he was determined, how am I going to get out of here? De eltökélt volt, és folyamatosan csak ezt kérdezgette, hogy jutok innen ki. So there was a fence. Volt egy kerítés. And one day he saw a hole in the fence. És egyik nap látott egy lyukat a kerítésen. And he looked through the hole in the fence. És átnézett ezen a lyukon. And he saw that there was a huge pile of dead bodies. És látta, hogy a másik oldalon egy hatalmas kupac halott test volt. And his meditation was, how am I going to get out of here? És azon gondolkozott, hogy fogok innen kijutni. So then a few days later he saw that there was a big truck and they threw all of the dead bodies onto the truck. És akkor másnap pedig látta, hogy volt egy teherautó, amire fölpakolták az összes halott testet. And took them away somewhere. És valahova elvitték őket. So he was thinking, not why is it so bad, why is life so terrible, why am I so hard done by? És nem azon gondolkozott, hogy miért ilyen szörnyű az élet, miért kell, hogy ez történjen velem. He was thinking, how am I going to get out of here? Hanem azon gondolkozott, hogy fogok innen kijutni. So he took off his clothes. Levette a ruháit. He climbed the fence. Átlépett vagy átmászott a kerítésen. And just lay on the pile of bodies like he was dead. És odafeküdt a kupacra, úgy tett, mintha halott lenne. And then the lorry came. Jött a teherautó. Threw all of them onto the lorry. Fölpakolták mindannyiukat a teherautóra. Including him. Őt is. And he just continued to pretend as though he was dead. És továbbra is úgy csinált, mintha halott lenne. And the lorry took all of these bodies into a huge landfill site outside somewhere. És ez a teherautó akkor egy ilyen nagy gödörhöz vitte őket valahol kint a külső területen. And dumped the bodies there. És beöntötték a testeket. The lorry left. Elment a teherautó. And he got out of the pile of bodies. Akkor kimászott a testek közül. And escaped. És elmenekült. And lived to tell the tale. He lived to tell the story. És azért is élt, hogy akkor el tudja mondani ezt a történetet. Because he was asking the question, how do I get out of here? Mert azt a kérdést tette föl folyamatosan, hogy jutok innen ki. So the point is, what kind of questions do we ask in our lives? A fő kérdés az, hogy mi az életünkben milyen fajta kérdéseket teszünk föl. What is our perspective on life? Hogyan látjuk az életünket? So Parikshit Maharaj here is being glorified because he's asking questions of fundamental importance. Parikshit Maharajot itt azért dicsőítik, mert olyan kérdéseket tesz föl, ami az életnek az alapvetését firtatják. So next time we're in front of Gauranitai or Radhesham, we should think, what kind of questions am I asking them? How am I praying to them? How am I approaching them? Legközelebb, hogyha ott állunk Gornitáj vagy Radhesham előtt, akkor gondolkozzunk el azon, hogy milyen fajta kérdéseket teszek föl nekik, hogy mit akarok tőlük kapni. You may say perfect questions, perfect answers. Ugye azt mondják, hogy tökéletes kérdések, tökéletes válaszok. It's our duty to learn how to ask perfect questions. Ez a mi felelősségünk, kötelességünk, hogy megtanuljunk tökéletes kérdéseket And in feltenni. that way, Krishna will arrange for us perfect answers.
És hogyha ezt megtesszük, akkor Krishna el fogja rendezni, hogy tökéletes válaszokat kapjunk. Yes, sorry, I just wanted to read. No, we know what the question is. So Shukadeva Goswami very quickly answers the question of Parikshit Maharaj. Shukadeva Goswami nagyon gyorsan válaszol Parikshit Maharajnak a kérdésére. Who would like to read this verse? Ki szeretné felolvasni ezt a verset? Who would like to read the Sanskrit? Yes. Tasmad bálaka szarvátmá bhagaván isvaró hadigi srótavyah kirtitavyascha smartavyascsit csatábhajam. Very good. Nice. Sanskrit is wonderful. And hearing Sanskrit is wonderful. Purifying. Yes, someone to read the Hungarian. Prabhu. Ó Bharata király leszármazottja, aki arra vágyik, hogy megszabaduljon minden gyötrelemtől, annak hallania kell az Istenség személyiségéről. Dicsőítenie kell őt, és emlékeznie kell rá, aki a felső lélek, az irányító, és aki megszabadít minden nyomorúságtól. So Shukadeva Goswami, he gives the essence of the answer very quickly. This is the 5th verse of the first chapter. Shukadeva Goswami nagyon gyorsan megadja a választ, ez a második ének 5. verse. Yeah, so to Shrotavya Kirtitavyascha Smartavya Chechatabhayam. So to hear about Krishna, Kell hallani Krishnáról, to glorify Krishna, kell Krishnát dicsőíteni, and to remember Krishna. és emlékezni kell rá. This is the duty of a man about to die. Ez a kötelesség egy olyan személynek, aki a halálra készül. And actually this is a duty of anyone and everyone. De igazából ez mindenkinek a kötelessége. This is the goal of life. Ez az élet célja. This is, if you want to know, am I successful in my life, then you have to ask yourself, to what degree am I doing this? Hogyha meg akarod tudni, mennyire vagy sikeres az életben, akkor ezeket a kérdéseket kell feltenned magadnak, hogy ezeket mennyire csinálod. So then end of story. Történet vége. You know, he could just stop here. Hát itt abba is hagyhatta volna. You know, this is it, right? He's given everything in one verse. Egy versben akkor elmondott mindent. But no. De nem. Because Shukadeva Goswami is intelligent, he's a preacher. Mert Shukadeva Goswami nagyon intelligens, ő egy A prédikátor. preacher knows who his audience is. És a prédikátor tudja, hogy ki a közönség. And simply to say this, members of his audience would not be able to relate to it. És pusztán azzal, hogy ennyit mond, ezzel a közönsége nem tudott volna hozzá viszonyulni. Some of them were at this stage. Voltak, akik már ezen a szinten álltak, Some of them weren't. de voltak, akik nem. There were karma yogis, jnana yogis, ashtanga yogis in his audience. Voltak karma jogik, gyáni jogik, astanga jogik a közösségben, gyülekezetben. And he had to make sure that they were also satisfied. És meg kellett győződnie arról, hogy ők is elégedetté válnak. And they were also encouraged and inspired to eventually reach this stage. És hogy ők is inspirációt tudnak kapni arra, hogy végül elérjék ezt a szintet. And therefore he continued. He explained a little more about various yoga systems. Ezért folytatta, és akkor tovább beszélt a különféle joga rendszerekről. Before he comes to verse 5 though, there are 3 verses. Mielőtt eljutna az 5. versig, addig még van másik 3 vers. And it's just interesting. So Parikshit Maharaj asks a question, what is the duty of a man about to die? Canto 2 begins with Shukadeva Goswami. Szóval nagyon érdekes, hogy akkor az első ének ugye azzal zárul, hogy Parikshit Maharaj felteszi a kérdést, hogy mi a kötelesség annak, aki a halálra vár, és akkor a második ének ezzel kezdődik, hogy Shukadeva Goswami beszél. The first thing Shukadeva Goswami says is, what wonderful question you asked. Shukadeva Goswami először azt mondja, hogy milyen csodálatos kérdést tettél föl. And then the next 3 verses, he says what you shouldn't do. És utána a következő 3 versben arról beszél, hogy mit nem szabad csinálni. So, you know, there's different ways of giving examples and teaching, and the first thing Shukadeva Goswami says is, don't do these things. Ugye különbözőféleképpen lehet tanítást átadni, és itt most Shukadeva Goswami ebben a 3 versben arról beszél, hogy mit nem szabad csinálni. So he says, Shrotavya deni rajendra nrinam shanti sahasrashaha apashyatam atma tattvam griheshu griha medinam.
he talks about Grihamedis. Grihamédikről beszél. You've heard of this word Grihamedi? Hallottátok már ezt a szót, hogy Grihamédi? So Grihamedi is described that it's like a donkey, I guess, which is tied to a pole. Egy grihamédit egy olyan szamárhoz lehet hasonlítani, aki ki van kötve egy oszlophoz. And he's walking around. He's tied by a rope to the pole. Egy kötéllel ki van kötve az oszlophoz, vagy a szöveghez. And he's walking round and around. És akkor a szamár megy körbe, és körbe, és körbe, és körbe. What is this stick? Mi ez a bot, vagy rúd? His family. Családja. Material enjoyment. Anyagi élvezet. His life revolves around his wife and children. Az élete nem szól másról, vagy nem forog más körül, mint a családjáról. And enjoying that family situation. És hogy élvezi azt a családi körülményt és helyzetet. So this is condemned. Ez el van ítélve. This is an aimless life. Ez egy céltalan, haszontalan élet. It's a donkey's life. Mondja, hogy szamarak élete. Yeah. So this is a griha medi. Ez griha médi. Someone who's tied to the griha. Valaki, aki hozzá van kötözve a grihához. And Shukadeva Goswami says that such people have so many topics to speak about. És Shukadeva Goswami mondja, hogy ilyen embereknek annyi témájuk van, amiről beszélnek. Shrotavya Dini Rajendra Nenam Shanti Sahasra. So many topics. You read the newspaper, you read the internet. There's so many topics out there. Sports, celebrities, gossip, unlimited topics. Az ember kinyitja a tévét, vagy beleolvas az újságokba, szóval végtelen téma van. Lehet beszélni sportról, celebekről, politikáról, annyi mindenről. These are the topics of Grihamedis. Ezek a grihamédiknek a témái. Wise persons do not engage themselves with these kind of topics. A bölcs emberek nem foglalják le magukat, vagy nem vesznek részt ilyen témák megvitatásában. And what did these kind of people do? The next verse he says, Nidrya hriyate naktam vyavavena chavavayaha devacharta hayrajan kutumba bharanenava. He says, what do these people do? At night time, Nidrya hriyate, their lives are stolen by sleep and sex life. És akkor következő versben pedig ezt részletezi, hogy mivel telik az ilyen személyeknek az élete. Az éjszakájuk az alvással és nem élettel töltődik. I said this to one devotee a few days ago. I said, sleep is a waste of time. Egy baktának mondtam nem olyan rég, hogy az alvás az csak időpazarlás. I don't think he liked it very much. Nem vagyok benne biztos, hogy tetszett neki. And then Deva Charte Haye Rajan. What does he do at daytime? He's engaged in work. És nappal pedig mit csinál? Dolgozik. Why? Kutumba Baranenava, in order to maintain his family. Milyen célból dolgozik? Hogy fenntartsa a családját. Yeah, so this is how he wastes his life. Így pazarolja el az életét. And then the fourth verse, third in this little section, is... És a negyedik vers, ugye a harmadik ebben a rövid verscsoportban. He says, Deha patte kalatra dishva atma senyeshva satsapi tesham pramatto nidhanam pashyanna pina pashyati. He says, these are powerful verses and something that we should really meditate on. Ezek nagyon hatásos versek, nagyon mély versek, ezen nekünk kell meditálni. He says, such a personality, his family members, particularly wife and children, are senyeshwa asat. They're like members of an army. És akkor mondja, hogy a családjának a tagjai olyanok, mint egy hadseregnek a tagjai. But they're fallible members. De ők esendőek. They will die. El fogják hagyni a testüket. They will leave you. El fognak hagyni. None of them are permanent. Egyikük sem marad meg örökké. Nothing in this world is permanent. Ebben a világban semmi sem tart örökké. They're, in one sense, they're an illusion. Egy értelemben illúzióban vannak. Your attachment, your connection to them is an illusion.
A te kapcsolatod velük, a hozzájuk való ragaszkodásod az illúzió. And then one of my favorite lines is Pashyan apina pashyati. He sees, but he doesn't see. És akkor ez az egyik kedvenc ilyen kifejezésem, vagy mondatom, hogy látja, de mégsem látja. And even as devotees, we know it's true. És baktaként is ez van, hogy tudjuk, hogy ez igaz. Bhagavatam is correct. Bhagavatam az helyes. This is the reality. Ez a valóság. We see, Látjuk, but we don't see. de nem látjuk. We don't want to see. Nem akarjuk látni. It's difficult to see. Nehéz látni. It's painful. Fájdalmas. But this is the reality. De ez a valóság. So what does this mean? Does that mean we kick the family away and don't see them again and don't care about them? De akkor ez azt jelenteni, hogy így el kell utasítanunk a családunkat, nem akarjuk őket látni többé, nem akarunk róluk hallani. No, we have, as we were speaking, devotional detachment. Nem, ahogy korábban mondtuk, akkor devotional, Detachment. Ilyen odaadó elkülönülésben kell lennünk. We understand that this situation that we may be in, whatever it is, this is not the source of our happiness. Meg kell értenünk, hogy ez a helyzet, amiben most vagyunk, ez nem a valódi boldogságunknak a forrása. Yeah, this is not, a sensible, a smart devotee does not put his hopes into the material situations. Egy okos, intelligens bakta nem fekteti a hitét, vagy nem reménykedik abban, hogy az anyagi energia boldogságot ad. So basically what Shukadeva Goswami opens with is that this is just sophisticated animal life. Ugye gyakorlatilag Shukadeva Goswami ezzel nyitja, vagy ezzel kezdi, hogy ez az egész, ez nem más, mint kifinomult állati létezés, állati élet. Eating, sleeping, mating and defending. Evés, alvás, párzás, He védekezés. says, do not get caught up in all of these things. Azt mondja, hogy ne ragadjunk bele ezekbe a dolgokba. You have to go beyond these things. Túl kell lépni ezeken a dolgokon. So then what do you do? Szóval mit csinál az ember akkor? Yeah, so he gives, in order to preach, in order to satisfy the various personalities in his audience, he gives a system of yoga ladder. Ahhoz, hogy prédikáljon, hogy a közönségében lévő különböző szinten álló személyeknek tudjon válaszolni, akkor ad egy jóga létrát. Yeah, so he explains that there is a universal form. Mesél az univerzális formáról. And we learn more about that in the first chapter. Az első fejezetben erről többet fogunk hallani. He talks about the super soul. Beszél a felső lélekről. Connecting and understanding that there's a super soul. It's a little more personal. Beszél a felső lélekről egy ilyen személyesebb módon, hogy lehet kapcsolódni. And then about demigod worship in the third chapter. A harmadik fejezetben beszél a félistenek imádatáról. And then ultimately he talks about the futility of demigod worship. És végül beszél ennek a félisten imádatnak a haszontalanságáról. And the fundamental lesson that Shukadeva Goswami gives in these first 3 chapters is ultimately, as he says in the 5th verse, is Krishna Bhakti is the goal of life. És ahogy az 5. versben mondja, akkor ennek az első 3 fejezetnek a végső következtetése, hogy a cél az nem más, mint a Krishna Bhakti. So he's really establishing the superiority of Bhakti. A Bhaktinak a mindenek fölött állóságát, hogy a felsőbbrendűségét hangsúlyozza. Yeah. So, the universal form. Okay, univerzális forma. Yeah. So, of course, in the Bhagavad Gita, which chapter does Krishna talk about the universal form in? A Bhagavad Gitában melyik fejezetben beszél Krishna az univerzális formáról? 11th chapter. 11. fejezet. Yeah. Krishna talks about the universal form in some detail. Krishna beszél az univerzális formában, So bizonyos részletességgel. It's interesting to see what the difference is between the two. Érdekes megvizsgálni, hogy mi a különbség a kettő között. What is the difference between the universal form described in the Bhagavad Gita and the universal form described in the Bhagavatam? Érdekes megnézni, hogy milyen különbségek vannak a között, az univerzális forma között, amit Krishna a Gítában mond, és amit a Bhagavatamban. In the Gita, it's called a Vishvarup. A Gítában úgy nevezik, hogy Vishvarupa. So it's a real form.
Ez egy valódi forma. It describes how Krishna has past, present and future. Ez leírja azt, hogy Krishna hogy egyszerre a múlt, jelen és jövő. All of the living entities enter into Krishna and living entities come out from Krishna. Minden élőlény belemegy Krishnába és ki is jön belőle. Everything is situated within Krishna. És hogy minden Krishnában nyugszik. So that's the Vishwarup. Ez a Vishvarupa. And then there is the Virat Rup of the Bhagavatam. És a Bhagavatam pedig beszél a Virata The Rupáról. Virat Rupa in the Bhagavatam, it is an imaginary form. A Virata Rupa az egy elképzelt forma. It's a representation of Krishna. Ez Krishnának egyfajta megjelenítése vagy képviselője. And it's describing, it's showing how everything we see in the world can be related to Krishna. És ez azt mutatja meg, hogy minden, amit látunk a világban, amivel találkozunk, az kapcsolatban áll Krishnával. So for example, it describes how the souls of the Lord are like Patala Loka. Beszél például arról, hogy az Úrnak a talpai, azok a patalalókát jelképezik. The heels of the Lord are like Rasatal. Az Úrnak a bokái, azok olyanok, mint a Rasatal bolygók. The ankles are like... Ja, a sarka, igen, bocsánat, a sarka, az a Rasatal. Yeah, right, yeah, because the ankles are Mahatal. A bokája az a Mahatal. And like that, then it describes how the veins of the Lord are like the rivers. És akkor beszél arról, hogy az Úrnak az erei, a vénái, azok olyanok, mint a folyók. The Lord's breathing is like the wind. Az Úrnak a lélegzete olyan, mint a szél. The hairs on the Lord's body are like the trees. A szőrszálak az Úr testén olyanok, mint a fák. So this is not a physical form. Ez nem egy fizikai forma. It's helping us to relate whatever we see to the Lord. Hanem segít abban, hogy bármi, amit látunk, vagy amivel találkozunk, azt tudjuk viszonyítani az Úrhoz, vagy tudjuk kapcsolni az Úrhoz. It's a concept. It's a construct. Ez egy felfogás, egy elképzelés. Yeah. So, you know, and Krishna talks about this in the Bhagavad Gita. He says, Rasoham apsu konteya prabhasmi sashi shuriyo. He says, I'm the taste in water. Krishna beszél erről a Bhagavad Gitában, mondja, hogy én vagyok a víznek az íze. I'm the light of the sun and the moon. Mondja, hogy én vagyok a nap és a hold fénye. Yeah. Pranava sarva vedeshu shabdake parusham nashu. He's the syllable om, which is the beginning of creation. We'll see later. Mondja, hogy én vagyok az om szótag a védikus mantrákban. And he is parusham nashu. He's the ability in man. És mondja, hogy én vagyok az emberi képesség. If you see the fastest runner in the world, the fastest swimmer in the world, the person who can jump the highest. A leggyorsabb futó a világon, vagy aki a leggyorsabban tud úszni, vagy aki a legmagasabbra ugrik. There's this woman called Shakuntala, and you give her a 15 number, 15 numbers times 15 numbers, and she'll just give the answer straight away. Van egy ilyen Shakuntala nevű hölgy, hogyha 15 számjegyet összeszoroz 15 számjeggyel, fejben meg tudja csinálni azonnal. Where does this ability come from? Honnan jön ez a képesség? Parusham Nashu. Krishna is the ability in man. Krishna, ő az emberi képesség. You know, you see someone who's a good businessman. Where does the ability come from? From Krishna. Hogyha valaki egy jó üzletember, honnan jön ez a képessége? Krishnától. You see someone who's good at school, gets top marks. Where does the ability come from? Krishna. Hogyha valaki jó az iskolában, és akkor honnan jön ez a képesség? Krishnától. So it's very important to be able to relate whatever we see in the world to Krishna. Nagyon fontos, hogy bármi, amit látunk a világban, ezt össze tudjuk kapcsolni Krishnával. And this is a way, a means by which we can become Krishna conscious. És ez egy módszer, vagy egy folyamat, amelyen keresztül Krishna tudatossá tudunk válni. So someone who isn't ready to relate to Krishna as a person. Valaki, aki még nincs kész arra, hogy Krishnához viszonyuljon, Krishnához személyként. Someone who doesn't have that realization. Akinek még nincs az a megvalósítás, hogy Krishna egy személy. They can relate to Krishna by relating to the world. Akkor ők tudnak kapcsolódni, vagy viszonyulni Krishnához azon keresztül, ahogy látják a világot. And it helps therefore
when you look at the trees and you think, wow, these trees, it's actually the hair of the Lord. És akkor az ember látja a fákat, és akkor gondolja, hogy fú, hát igazából ezek az Úrnak a szőrszálai. As you relate things more and more to the Lord, then the tendency is less and less to exploit and enjoy, and rather more and more to serve. És minél inkább a dolgokat Krisnával kapcsolatban látjuk, akkor annál kisebb a hajlam vagy tendencia arra, hogy élvezzük azokat a dolgokat, és egyre nő az a hajlamunk, hogy szolgáljuk velük azokat. And in this way the relationship with the Lord develops. És ilyen módon az Úrral való kapcsolat, ez fejlődik. Just one. Yeah. It's running low. It's battery for the laptop. Okay. Second phase. So just to remember, there's a verse in the Bhagavatam, Vadanti tat tatvam vidas tatvam yajnanam advayam brahmeti paramatmeti bhagavaniti shabdyate. This is 1-2-10 from the Bhagavatam. Ez a 1-2-10-es vers a Bhagavatamból. And basically it's describing that Krishna has 3 different modes of realization. You can realize Krishna on 3 levels. Ez a vers arról beszél, hogy Krisnát 3 féleképpen lehet megvalósítani. So this is an impersonal realization of the Lord. Ez az Úrnak egy személytelen megvalósítása. The next step. So this is Brahman realization. Ez a Brahman megvalósítás. The next step is Paramatma realization. A következő megvalósítás az a felső léleknek a megvalósítása. So then Shukadev Goswami, he preaches to the assembled sages about this Paramatma, connecting with the Supersoul. És ezután akkor Sukadeva Goswami az összegyűlt bölcseknek a paramátmáról, a felső lélekről prédikál. Yeah, so this is one step further because it's more personal in nature. Ez egy lépés előre, hiszen ez már egy személyesebb forma. With the universal form, there's very little reciprocation. Az univerzális formában nagyon kevés a kapcsolódás. It's not a person Nem egy személy, that you can really connect with and have a relationship with. amivel igazából össze lehet kapcsolódni. But with Paramatma, there is more space for that. De a paramátmával már jobban lehet személyesen kapcsolódni. Yeah. So Krishna says in the Bhagavad Gita, "Matta smritir jnanam apohanam cha." How does it begin? Sarvasya chaham hridi sannivishto matta smritir jnanam apohanam cha. So Krishna brings knowledge, remembrance, and forgetfulness. Krishna adja az emlékezést és a feledékenységet. In the form of the Supersoul. A felső lélek formájában. Yeah, so sometimes you just remember something. Néha az ember csak hirtelen emlékezik valamire. Yesterday I was leaving for book distribution. Tegnap éppen mentem könyvet osztani. And I had my card machine on charge. És töltőn volt a kártyaolvasóm. And I was just about to leave the room. És pont léptem ki az ajtón. And then Krishna just reminded me. És akkor Krishna emlékeztetett. I need, you know, if Krishna didn't remind me, I would have got to the street, looked in my bag, there's no card machine, big problem. És hogyha Krishna nem emlékeztet, akkor kimegyek az utcára, belenézek a táskámban, nincs ott, akkor nagy probléma. So sometimes Krishna just brings that remembrance. Néha akkor Krishna csak így ad emlékezést. So when those things come, then I think, thank you, Krishna. És amikor ezek a dolgok jönnek, akkor csak gondolom, hogy köszönöm, Uram. Because it's Krishna. I know it's Krishna. Azért, mert tudom, hogy ez Krishna. So is it Krishna or is it Supersoul? Hogy ez Krishna, vagy a felső lélek? Is there a difference? Van-e különbség a kettő között? So depending on one's realization, so this is Paramatma realization. Ez a paramátmá megvalósítás. It's described that
super soul is Upadrishta Anumanta. He's the overseer and the permitter. Ugye a felső lélek, ő a felülvigyázó, és az, aki megenged dolgokat. Yeah, so the Vedic literatures, they describe that there's two birds sitting in the tree, one is enjoying the fruits, the other is observing. The observer is the super soul. A védikus irodalom beszél arról, hogy két madár ül a fán, és a két madárból az egyik az csipegeti a fának a gyümölcseit, a másik pedig figyeli. És amelyik figyelő, a felső lélek. Yeah, it's described that the super soul is 8 inches. Azt mondják, hogy a felső lélek 8 inch nagyságú. It's the Lord, he's holding Shankha, Chakra, Gada, Padma. Az Úr, aki ezeket a kellékeket hordja, tartja a kezében. This yogi is more advanced, the one who connects with the super soul. Egy jogi, aki a felső lélekkel kapcsolódik, ő már fejlettebb. How do devotees connect with the super soul? És a bakták hogyan kapcsolódnak a felső lélekkel? So then, for a devotee, is it Lord Narayan, this four-armed form in the heart? Bakták esetében akkor ez a négykarú Narayan forma van ott a szívben? It depends on our vision. Ez a mi látásmódunkon múlik. Is it Lord Narayan? Hogy ez az Úr Narayan? Or is it Rajendra Nandan, Shyam Sundar Krishna? Vagy hogy ez a személy, ez Vrajendra Nandan, Shyama Sundar Krishna. The cowherd boy in Vrindavan. A tehénpásztor fiú Vrindavanból. It can be whoever you want it to be. Igazából lehet, akit akarunk. The point is, it depends on your vision. A lényeg, hogy a te látásmódodon múlik. So when Ramananda Rai is speaking to Chaitanya Mahaprabhu, Amikor Ramananda Roy beszélget Chaitanya he Mahaprabhuval, says, Stavara Jangama Dekhi na dekhe taramurti sarvatra hoy nija ishta deva spurti. When a pure devotee, when he sees something or someone, amikor egy tiszta bakta lát valakit vagy valamit, Stavara Jangama, moving, non-moving, if he sees a tree, he sees an animal, na dekhe taramurti, he doesn't see their form. amikor lát mozgó vagy mozdulatlan élőlényeket, akkor nem egy formát lát. So then what does he see? Akkor mit lát? Sarvatra hoy nija ishtadeva spurti. Everywhere he sees his ishtadev. Hanem mindenhol az ő Ista dévatáját látja. So ishtadev is his foremost form of the Lord. Ista déva az számára a legimádatra méltóbb formája az Úrnak. Who is a person who he has in his heart? Ki az a személy, aki ott van a szívében? If it's unclear for a person, then yes, super soul. Hogyha ez For devotee. nem világos egy személy számára, akkor persze felső lélek. But as one becomes more and more connected with a particular deity or a particular form of the Lord, then they will see that person wherever they are. De ha valaki kapcsolódik egy adott murtihoz, vagy az Úrnak egy adott formájához, akkor őt fogják látni a szívükben. So if someone is very deeply connected with Radhasham Sundar, for example, they will see wherever they are, they see a dog, a cat, a cow, a mouse. The first thing they see is that inside this person is Radhasham. Hogyha van egy olyan személy, aki nagyon szorosan kapcsolódik Radhashyamhoz, akkor bárhova menjen, hogyha lát egy kutyát, egy tehenet, egy macskát, egy egeret, akkor az első dolog, amit fog látni, hogy Radhashyam ott van a szívükben. Yeah, so this is Paramatma realization. Ez a Paramátmá megvalósítás. But for a devotee, Paramatma is Krishna. De egy bakta számára Paramátmá ő Krishna. Okay, any questions before we move on? Mielőtt tovább haladnánk, van Yes, valakinek Manisha. kérdése? Az lenne a kérdésem, akkor ebben a Krishna tudatban mi tulajdonképpen átlépünk a paramatmán, mert nem hiszem, legalábbis én nem, hogy mondjam, így én úgy nem látom a állatokban, nem is láttam, de elsőre is Krishnáról tanultunk, tehát hogy átlépünk, vagy most mit erősítsünk? Erősítsük azért a paramatma tudatunkat is, vagy... So in Krishna consciousness, as devotees, do we step over our Paramatma realization? Like, I don't see the super soul in living entities, but we deal with Krishna. But should I also strengthen my Paramatma realization, or how should I? So the realization of Bhagavan includes realization of Brahman and Paramatma.
A Bhagavan megvalósítás az már a Brahman és a Paramátma megvalósítást tartalmazza. So if one becomes Bhagavan realized, he is automatically Brahman and Paramatma realized. Hogyha valaki Bhagavan megvalósított, akkor automatikusan Brahman és Paramátma megvalósított is. Let's fast forward a little bit just because you asked a question. Picit előre megyek, csak azért, mert feltetted ezt a kérdést. A summary Ez egy összefoglalás. of this Brahmeti, Paramatmeti, Bhagavaniti Shabdite. Brahman realization is impersonal realization, correct? A Brahman megvalósítás az impersonális, vagy személytelen megvalósítás. Sat means eternality. A szat aspektus van benne jelen, ami azt jelenti, hogy örökkévaló. Sorry, this is absolute truth, AT. Ez az AT betű, ez az abszolút igazságot jelenti. It's the absolute truth without potency. Ez az abszolút igazságra utal, aminek abban a formájában nincs The potenciálja. process is hard. És a folyamat, a megvalósítási folyamat az kemény, nagyon nehéz. Yeah, so Paramatma is localized. So Paramátma az már helyhez kötött, So right here. az már itt van. Not out there, right here. Nem valahol ott kint, hanem itt bent. Local. Helyi. Yeah. Paramatma includes Sat, means eternality and knowledge, Chit. Ez magában foglalja az örökké valóságot, vagy öröklétet, de a tudást is. It's the absolute truth with material potency. Ez abszolút igazság, ami fel van ruházva anyagi potenciával. So there are yogis who engage in Paramatma realization. Vannak jogik, akik ilyen paramátmá megvalósítást gyakorolnak. So in the 6th chapter of the Bhagavad Gita, for example, you have the yogi who sits on a deer skin, back straight, very strict posture, meditates on the tip of his nose. Bhagavad Gita 6. fejezetében olvashatunk a jogiról, aki az őszbőrön egy meghatározott pózban ül, és az orra hegyét nézi. And he's focusing on the Paramatma within. És a benne lévő paramátmára összpontosít. His focus is on developing Paramatma realization, that the Lord is within my heart. A paramátmá megvalósítást tűzi ki céljául, és azon meditál, hogy az Úr ott van a szívében. Which Lord is it? Melyik Úrról van szó? Yeah. So in this case, it would be four-armed Narayan. Ugye ebben az esetben a négykarú Narayan formáról van szó. Yeah. So, for example, if you go to our ISKCON temple in Delhi, Parthasarathi Mandir, Például, ha az ember elmegy a Delhiben lévő ISKCON templomba, Parthasarathi Mandirba, so there is Krishna, who is the chariot driver of Arjuna, Parthasarathi. ott van Krishna, aki Arjunának a szekérhajtója, ő Parthasarathi. That's Dwarka Krishna. Ez Dváraka Krishna. Yeah. So it's not Vrindavan Krishna. Ő nem Vrindavan Krishna. So how does someone relate to that deity? Hogy valaki hogyan tud viszonyulni ehhez a murti formához. We're not really interested in Parthasarathi Krishna. Minket nem igazából érdekel ez a Parthasarathi Krishna forma. Of course, all forms of Krishna are great and wonderful, and and so on. But we want Radhisham. Persze Krishnának minden formája csodálatos és fantasztikus, de mi Radhishamot akarunk. Vrindavan Krishna. Vrindavan Krishna. More specifically, Radhisham. És ennél is konkrétabban Radhishamot keresünk. So when you see Parthasarathi, you see that, okay, but this is actually Radhisham. De amikor látod Parthasarathit, akkor gondolod, hogy igazából ők nem különböznek Radhishamtól. It's a bhav, it's a vision. It's how you see things. Ez egy báva, ez egy látásmód, hogy te hogy látsz dolgokat. When you focus on the Paramatma in the heart, Amikor fókuszálsz a szívben lévő felső lélekre, you're seeing Radhisham is in my heart. akkor a szívedben Radhishamot látod. And if you focus on Radhisham being in your heart and you relate to them in that way, then they're in your heart. És hogyha látod Radhishamot a szívedben, és úgy viszonyulsz, akkor ők ott vannak. So Bhagavan realization means it's personal, very personal. Szóval most a Bhagavan megvalósításról beszélünk, az azt jelenti, hogy nagyon személyes. Krishna relates to us in the way that we approach him. Krishna olyan módon viszonyul hozzánk, amilyen módon mi megközelítjük őt. If we relate to him as four-armed Narayan, then he'll be four-armed Narayan. Hogyha négykarú Narayan formában fordulunk hozzá, vagy úgy akarjuk látni, akkor úgy viszonyul hozzánk. But Krishna will also act as Paramatma, as Radhisham.
de Krishna paramátmaként és rádésyámként fog viselkedni. Yeah. So Bhagavan realization includes Sat, Chit and Ānanda. A Bhagavan megvalósítás mindezt a három aspektust magában hordozza, a Sat, a Chit és az Ánandát is. It includes the Sat of Brahman realization. A Brahman megvalósítás Sat aspektusát, It includes the Sat and the Chit of Paramatma a realization. Paramátma megvalósítás Sat és Chit aspektusát is hordozza, But in addition has Ānanda, de ezen túl még benne van az Ānanda is, the bliss. a boldogság. Yeah. This is the absolute truth with material and spiritual potency. Ez nem más, mint az abszolút igazság, aminek van anyagi és lelki potenciája is. And it's simple, És egyszerű, very simple, nagyon egyszerű, but not easy. de nem könnyű. Difference, right? Simple, Egyszerű, but not easy. de nem könnyű. So it depends on a devotee and how developed their devotion is, how developed their connection is with Krishna. A kérdés az, hogy egy bakta akkor hogyan tudja fejleszteni a Krishnával való kapcsolatát. But an advanced devotee sees their Ishtadev everywhere. De egy fejlett bakta az ő istadéváját mindenhol látja. And otherwise, meditating on Paramatma, four-armed for Narayan, it's not a crime, it's not bad. És ugyanakkor Náraján négykarú formán meditálni, az se egy bűntett, vagy egy bűncselekmény. But as we were saying earlier, things grow and develop over time. De ahogy beszéltünk róla korábban, ahogy az ember fejlődik, akkor idővel változnak dolgok. Is that okay? Igen. Így jó? Jó. Csak annyi, hogy például hirtelen mondjuk egy állat megtámadna, akkor azért nehéz, ugye, akkor hirtelen a paramátmát benne látni, nem? Ez ilyen nyugodt helyzetekre vonatkozik? If, in case an animal would attack us, Yes. then it could be quite hard to see Paramatma. So this is mostly related to peaceful situations. Yes. Igen. Yeah, of course, if you have a man-eating lion in front of you, then, you know, I wouldn't stop and hug it and say, oh, Radheshama in your heart. Ha egy emberevő oroszlán áll előtted, akkor én nem állnék meg, és akkor ölelgetném, hogy akkor ó, Radheshama, aki a szívében ott vagy. So there is a practical element to all of this as well, of course. Persze, ennek, amiről beszélünk, mind van egy praktikus, gyakorlati oldala. But in peaceful situations, De békés helyzetekben, ahol nincsen veszély, then yes, this is Radheshama. de akkor igen, ez Radheshama. Like that, yes. Prabhu. Krishna is a person. Yes. Doesn't he have a say in how he reciprocates with me? In other words, can I determine by my meditation how he reciprocates, or whether he has his own way? Igen. Tehát Krishna egy személy. Tehát ugye neki is lehet szavakban, hogy ő hogy akar velem viszonyulni. Tehát, hogy vajon tehát, hogyha csak az én meditációmon múlik, hogy ő hogy viszonyoz, vagy ő azért úgy ebben úgy leszik. So Krishna is supremely independent. Krishna, ő a legfüggetlenebb, ő teljesen független. Swatantra, supremely independent. No one can control Krishna. Őt senki sem tudja kontrollálni. There's nothing that can control Krishna. Semmi sincs, ami tudja kontrollálni Krishnát. Nothing in the three worlds. A három világban semmi nincs. Apart from love. A szereteten kívül. So depending on the degree of love that an individual has for Krishna, to that degree they can control him. Attól függően, hogy egy adott személynek milyen szeretete van Krishna felé, olyan mértékben tudja Krishnát azzal a szeretettel irányítani. Of course, a devotee never goes out to control Krishna. That's never the meditation of a sincere devotee. Persze egy őszinte baktának sem az a gondolata vagy meditációja, hogy akkor hogyan fogja majd kontrollálni Krishnát. But Rupa Goswami says, prema Krishna Karshniyata. He says Krishna is attracted to love. Love is what controls Krishna.
De Rupa Goswami mondja, hogy Krishnát a szeretet vonzza, Krishnát a szeretet irányítja. So of course Krishna set out certain laws. For example, in the Bhagavad Gita, he says, "Ye tamam prapadyante tam sathaiva bhajamiham." As you surrender to me, as you approach me, I will reciprocate. Krishna mondja a Bhagavad Gitában, hogy amilyen módon te megközelítesz engem, akkor olyan módon fogok veled viszonyulni. So this is his general modus operandi. It's how he approaches life. Ez az általános működési elve, ő így áll hozzá az élethez. There are exceptions. Vannak kivételek. You know, we hear about the mouse who jumps onto the altar. He sees the ghee wick, which is on the lamp, and is attracted to it. Ugye halljuk az egérkének a történetét, aki fölmászik az oltára, és látja a gílámpának a kanócát, ami nagyon vonzza őt. And so he takes the ghee wick and then realizes it's a fire and then kind of goes around and ends up waving the ghee wick around the Lord. És akkor, amikor odaér, akkor így megragadja, de rájön, hogy igazából ez tűz, és akkor így próbál tőle megszabadulni, így elkezd vele körözni, és akkor igazából felajánlja az Úrnak. And the Lord takes this as devotional service. És az Úr ezt pedig elfogadja odaadó szolgálatként. And then he gets birth in a human body as a devotee in its next life. És következő életében pedig akkor baktaként születik meg emberi testben. There's not much love there. Nem volt ott sok szeretetről szó. It was a mistake. Ez egy hiba volt. But Krishna is also very kind. De Krishna nagyon kegyes. And takes any excuse to give someone some mercy. És mindenfajta kiskaput megragad, hogy kegyet adjon az élőlényeknek. We experience it all the time as well, I'm sure. I do. Mi is ezt tapasztaljuk, én biztos vagyok benne, én személyesen szoktam. Undeserved mercy. Érdemtelen kegyet kapunk. So he stretches his laws a little sometimes. He breaks the laws a little bit sometimes. The laws are very strict. Ye tamam prapadyante, surrender to me, and then I reciprocate. Ugye a szabály magában az elég szigorú, hogy hódolj meg előttem, és akkor én viszonzok, de akkor Krishna néha ezt a szabályt úgy megszegi egy kicsit. Because he wants to give us mercy. Azért, mert akarja nekünk adni a kegyet. But generally speaking, these are the laws. De általánosságban beszélve ezek a törvények. But there's one thing that just defeats Krishna, and that's love. De van egy dolog, ami legyőzi Krishnát, és ez pedig a szeretet. And that love, ultimately, what does he say to the gopis? Na pareham nirvadya samyujam, I cannot repay you. És végső soron ez, ugye Krishna mit mond a gópiknak, hogy na pareham, hogy nem tudom nektek visszafizetni. I'm purchased by your love. Megvásároltatok a szeretetetekkel. And so we see the residents of Vrindavan, they have a control over Krishna. Látjuk, hogy Vrindavan lakói akkor tudják irányítani vagy kontrollálni Krishnát. Mother Yashoda is chasing Krishna with a stick. Yashoda anya bottal kergette Krishnát. That's heavy. Ez elég komoly dolog. She's giving milk to him. She's, doing so many intimate things for Krishna. Tejet adott neki, annyi bensőséges dolgot csinált Krishnával. Gopas wrestle with Krishna, play with him. A gopák pedig játszottak Krishnával, birkóztak vele. Share their lunch with him. Megosztoztak az ebédjükön. They'll hold a sweet ball above his mouth. Krishna will open his mouth, they're about to drop it, and then they eat it themselves. Volt, hogy akkor így egy ilyen édességet akartak Krishna szájába rakni, akkor Krishna kintotta a száját, és utána csak berakták a sajátjukba. The gopis, intimacy with Krishna. What qualifies that kind of intimacy? Love. És akkor ott vannak a gópik, akiknek intim kapcsolata volt Krishnával, ez mi jogosít fel valakit erre? Hát a szeretet. Answer the question? Ez így válaszolt a kérdésre? More or less. Let me say what I understood, if I'm possible. Sure. That Krishna's, by choice, by his sweet will, he decides to play according to these rules. Okay? Is that a good understanding? Yes. Tehát, hogy az a megértésemből annyit értettem meg, hogy Krishna az ő édes akaratából úgy döntött, hogy ezek szerint a szabályok szerint játszik. Yeah. Okay. So we're going to just go back. We spoke about
Okay, yes. So Paramatma we spoke about now. The process is here is Krishna's Shukadev Goswami has explained the Paramatma process in this chapter 2. Sukadeva Goswami a második fejezetben elmondta a Paramátma folyamatot. This Paramatma realization is for someone who's more detached. Paramátma megvalósítás, ez egy olyan személy számára van, aki már elkülönültebb. Someone who has more inclination towards the Lord, is more personal in nature. Akinek már nagyobb vonzalma van ahhoz, hogy az Úrnak van egy személyes formája. So then he explains the Ashtanga yoga process. Aztán Sukadeva Goswami beszél az Ashtanga yoga folyamatról. Yes, so Ashta Anga, 8 limbs. Ashta Anga azt jelenti, hogy 8 ág, vagy 8 tag. So we also see that in chapter 6 of the Bhagavad Gita, Krishna goes through this Ashtanga yoga. Ugye látjuk, hogy a Bhagavad Gita 8. fejezetében Krishna átbeszéli ezeket az Ashtanga jogának a lépését. I know there's some English here. Tudom, hogy itt van angol a slide-on. But the main things you need to know are in Sanskrit. De a fő dolgok, amit tudnotok kell, a szanszkritul van. Which may be even more unfamiliar to you, but anyway. Ami lehet, hogy még kevésbé ismert a számotokra, de... Okay, yama means don'ts, things you shouldn't do. Yama azt jelenti, hogy amit nem szabad csinálni. Niyama, do's, rules, things you should do. Niyama, amiket kell csinálni, olyan szabályok vagy előírások. Asana, postures. Asana, test mozdulatok vagy pozíciók. Back straight. You know, Kihúzott hát. yeah. Neck straight. Kihúzott nyak. Otherwise your spine will bend. Not good. Máskülönben meg fog hajlani a gerinc. Yeah, problems in the future. Csak probléma lesz a jövőben. Yeah, so asana. Then pranayam, breathing. Aztán ott a pranayam, a légzés. I remember when I first started chanting it, I really had to think about when to breathe. Emlékszem, hogy amikor először elkezdtem japázni, akkor úgy át kellett gondolni, hogy mikor vegyek levegőt. I'm just constantly saying this mantra, when do I actually breathe? Ha valaki folyamatosan mondja ezt a mantrát, akkor igazából mikor vesz levegőt? Yeah, so pranayam, breathing. Pranayam. Breathe in, hold it for 3 seconds, and then breathe out. It is calming. Az ember belélegez, bent tartja 3 másodpercig, és kilélegez, ez nyugtató hatású. 1, 2, 3, 4, 5, and out. Calms the mind. Lenyugtatja, lecsillapítja az elmét. Pranayam. Pranayam. Then pratyahara, to detach the senses from the sense objects. Pratyahara azt jelenti, hogy elkülöníteni az érzékeket az érzékek tárgyaitól. I am going to put my phone away and for 2 hours, I'm not going to touch it. El fogom rakni a telefonomat 2 órára, és 2 óráig nem fogok hozzányúlni. 2 minutes is difficult. Még 2 perc is nehéz. So pratyahara, detach a little. Kicsit elkülönülni. Give the senses a break. Adni az érzékeknek egy kis szünetet. Give the senses a bit of time just to breathe. Adni az érzékeknek egy kis időt, hogy lélegzethez jussanak. Yeah. And then, so you've got to this stage of a certain distance from senses with sense contact. You've got to a stage where there's a bit of distance between the senses and the sense objects. Eljutsz itt arra a szintre, ahol már egy picit távolság van az érzékek és az érzéktárgyak között. How difficult or easy is it to do that? Ezt mennyire nehéz vagy könnyű megcsinálni? How much desire is there? Mennyi vágy van benne? Yeah. So if one is detached, hogyha valaki elkülönül, then one can focus on the Paramatma. akkor az ember képes arra, hogy a Paramátmára összpontosítson. If one is still attached, then one focuses on Virat Rupa. Ha valaki fenntartja a ragaszkodását, akkor az a személy a Virat Rupára tud fókuszálni. The Virat Rupa allows us to see Krishna more and more in our environments. A Virat Rupa lehetővé teszi a számunkra, hogy Krishnát egyre jobban és jobban lássuk a környezetünkben. Yeah. So
that allows one to gradually then bring Krishna more and more into life and the consciousness and detach. Ez segít az embernek abban, hogy a tudatába egyre jobban és jobban megszilárduljon Krishna, és egyre jobban elkülönülté váljon. So if through that process of meditating on the Virat Rupa, seeing Krishna in nature, if that allows one to become more detached, then Paramatma. Szóval, hogyha a Virat Rupa észlelésén keresztül a személy, az ember akkor elkülönülté válik, akkor ott a Paramatma. And if it doesn't help, then one has to go to this process. És hogyha ez még mindig nem segít, akkor az embernek ehhez a folyamathoz kell fordulni. Which is called Krama Mukti. Ami Krama Muktit jelent, vagy Krama Krama Muktinak hívják ezt a folyamatot. Krama means step by step. Krama azt jelenti, hogy lépésről lépésre. And Mukti means liberation. Mukti pedig felszabadulást jelent. Yeah. So this is a long process. Ez egy hosszú folyamat. Not recommended. Nem javasolt. Yeah. So this is Ashtanga Yoga, one's dharana. Dharana means increased focus. Ez az Ashtanga jogának a folyamata, és a dharana lépés, az azt jelenti, hogy valaki jobban fókuszált. Increasingly one is able to focus on the Paramatma. Az ember egyre inkább képes felső lélekre összpontosítani. As one focuses on Paramatma, it's different degrees of meditation here. Itt a meditációnak különböző fokai vagy szintjei vannak. Dharana is increased focus, dhyan is meditation. A dharana az a megnövelt fókuszáltság, a dhyana az meditációt jelent. Dhyan turns into trance, samadhi. És a dhyana az pedig transzá érik, samádivá. So this is a process of Ashtanga Yoga which Shukadev Goswami describes to Parikshit Maharaj. És ez az Ashtanga jogának a folyamata, amiről Sukadeva Goswami beszél Parikshit Maharajnak. This Sat Chakra Yoga, it uplifts the prana from the root chakra up to the third eye chakra. Ez a Sat Chakra joga, ez felemeli a pránát a legalsó gyökér csakrától a korona csakráig. Which ultimately leads to liberation. Ami elvezet a felszabadulásig. Wonderful. Csodálatos. So this is a summary of what's there in the chapters. Ez egy összefoglalása annak, ami ott azokban a fejezetekben megtalálható. Finally, very quickly, you all know about demigods. Aztán végül beszéljünk erről, mindannyian ismeritek a félisteneket. Shukadev Goswami says another option is to worship demigods. Sukadeva Goswami beszél arról is, hogy egy másik lehetőség a félistenek imádata. Janam dehi, rupam dehi, give me high birth, give me beauty. Kérlek, adj nekem előkelő származást, születést, vagy anyagi szépséget. He explains if you want to enjoy the world with powerful senses, then worship Indra. Azt mondja, hogy ha valaki nagyon erős érzékekkel akarja élvezni a világot, akkor Indrát kell imádni. If you want good health, then worship Surya. Hogyha az ember jó egészséget akar, akkor Szúriát imádja. If you want knowledge, then worship Brahaspati, the teacher of the demigods. Hogyha bölcsességet vagy tudást szeretne, akkor Brihaspatit, a félistenek tanítóját imádja. In this way, he says another option of advancing in spiritual life is to worship the demigods. És akkor mondja, hogy egy másik lehetőség fejlődni, az a félistenek imádata. Because why? Because these are all the thought patterns and the belief systems of some of his audience members. De miért beszél erről? Mert ezek ilyen gondolatsémák vagy berögződések, amik benne vannak a hallgatóságának bizonyos tagjainak a fejében. So what options has Shukadev Goswami given so far? Szóval eddig, egészen idáig akkor Sukadeva Goswami milyen opciókat adott, lehetőségeket adott? First one? Első? Universal form. Univerzális forma. Yeah, Vishwarup, Virat Rup. Yeah. Second option. Mi volt a második lehetőség? Paramatma. A
paramátma megvalósítás. Yeah. Then third, Harmadik, Ashtanga. aztán az Ashtanga joga. And now here we're hearing about demigod worship. Most pedig itt a félistenek imádatáról hallhatsz. So he's giving a whole a whole range of options. Tehát a választási lehetőségek tárházát vonultatja fel. But then Shukadev Goswami says, Akama sarvakamova mokshakama udaradi tivrena bhakti yogena yajita purusham param. What is the best way of worshipping the Supreme Lord? De mondja, hogy mi a legjobb módja a legfelsőbb Úr imádatának. Yajita purusham param. How do you satisfy him the best? Hogyan lehet őt leginkább elégedetté tenni? What is the best of all processes? Mi a legkiválóbb minden folyamat közül? I've given all of these options. Adtam már ezeket a választási lehetőségeket. He says, everything I've described, throw it out of the window. És akkor mondja, hogy minden, amit eddig leírtam, az kimegy az ablakon. It's all a waste of time. Mindez csak időpazarlás. Universal form, no. Univerzális forma, nem. Paramatma realization, no. Paramátma megvalósítás, nem. Ashtanga yoga, forget it. Ashtanga yoga, felejtsd el. Especially not in this age. Főleg nem ebben a korban. Demigod worship, nate shuramate buddha, or avidipurvakam. Foolish people worship demigods, Krishna says in the Gita. Félisten imádat, Krishna mondja Bhagavad Gitában, hogy ostoba emberek imádják a félisteneket. So then what do you do? És akkor mit csináljunk? What's the answer? Mi a válasz? What is a process of all processes? Mi az, ami minden folyamatnak a legmagasabb rendű folyamat? What is the duty of a man who is about to die? Mi a kötelessége annak az embernek, aki a halálra kész? Parikshit Maharaj has 7 days to live. He can't mess around with all of this stuff. Parikshit Maharajnak 7 napja van hátra, nem tud itt ezekkel a folyamatokkal játszadozni. You have to worship Radhesham Imádni kell Radheshamot. in Somajvamos, Hungary. Magyarországon Somajvamos. Yeah, you have to hear about them. Hallanod kell róluk. You have to glorify them. Dicsőítened kell And you have őket. to remember them. És kell rájuk emlékezni. And this is the process. És ez a folyamat. This is the number one process for this age. Erre akkor ez az elsődleges, legfontosabb And folyamat. for all ages. Minden korra. Yeah. Akama sarvakamova mokshakama daradi. You have no desires, you have all desires. Akár az embernek nincsen vágya, vagy tele van a szívanyagi vágya. You have a desire for liberation. Tehát, hogy az embernek felszabadulásra van vágya. Wherever you are, tivrena bhakti yogena, engage in devotional service. De bárhol is legyen az ember, hogyha akkor foglalja le magát odaadó szolgálatba. But not just any type of devotional service. De nem csak bármilyen fajta odaadó Not szolgálatban. just do your best, a little bit here and there kind of devotional service. De nem csak olyan fajta odaadó szolgálatban, ahol hát igen, próbálj meg minden tőled telhetőt megtenni. Specifically, he says, tivrena bhakti yogena. Tivra means sharp. Hanem sharp. Sharp. De hanem azt mondja, hogy tivréna azt jelenti, hogy nagyon élesen. Means intense devotional service. Ez azt jelenti, hogy nagyon intenzív odaadó szolgálatban. To really make advancement in spiritual life in Krishna consciousness, one has to engage in devotional service with a certain intensity. Ahhoz, hogy az ember valóban fejlődést érjen el a Krishna tudatban, akkor a Krishna tudatot bizonyos intenzitással kell gyakorolni. It's not a walk in the park. Ez nem egy ilyen séta a parkban. One has to make the object of one's meditation Bhagavan, Krishna. Az ember a meditációját tárgyává kell, hogy tegye a legfelsőbbet Bhagavan. The supreme process is to be absorbed in bhakti. A legfelsőbb folyamat az a bhaktiban való elmélyülés. Developing a devotion towards the Lord. Amikor az ember odaadást fejlesz ki a szívében az Úr iránt. And the supreme identity for an individual is to become a bhakta. És a legmagasabb identitás, amit az ember kifejleszthet, az az, hogy bhaktává válik. Shukadev Goswami goes on to say, okay, so what are the symptoms of this type of bhakti? Shukadeva Goswami akkor tovább magyarázza, hogy mi a tünete, vagy a szimptomája az ilyenfajta bhaktinak. And he says, Tadasmasaram hridayam batedam yad grihamana harināmadhyayai. Na yad kriyetata yada vikaro netre jalam gatra ruheshu harshaha.
He says, when an individual is hearing and chanting about the Lord, when they're practicing bhakti, amikor egy ember akkor hall és énekel az Úrról, gyakorolja a bhaktinak a folyamatát, if their heart doesn't become soft, hogyha az ő szíve nem puhul meg, if they don't cry in ecstasy, hogyha nem sír az extázistól, if they limbs, if the hair on their if the hair don't stand up on end, hogyha nem libabőrözik, then that person's heart is steel framed. There's something wrong with them. akkor az olyan embernek vasból van a szíve, szóval valami probléma van. Yeah. So this is the nature of bhakti. When one practices bhakti properly, then ecstasy should arise. Ez a bhaktinak a természete, hogyha valaki megfelelően gyakorolja a bhaktit, akkor megérkezik az extázis. When Chaitanya Mahaprabhu took initiation from Ishwarapuri, he says to Ishwarapuri, Kiba mantra diya gosai, kiba tarabal, japite mantra karila pagal. Amikor Chaitanya Mahaprabhu Ishvara Puritól fogad el avatást, akkor a következő mantra hangzik el. Yes, so there's some devotees here who took initiation a couple of weeks ago. Van néhány bakta, aki néhány hete fogadott el avatást. When I speak for myself as well, when I took initiation, I started chanting the mantra, the Hare Krishna Maha mantra. Én most a saját magam nevében is beszélek, amikor én kaptam avatást, akkor elkezdtem énekelni a Hare Krishna mantrát. Mahaprabhu is saying, I don't know what you've given me. Mahaprabhu mondja, hogy én nem tudom, hogy mit adtál nekem. But whatever this mantra is driving me nuts. It's driving me crazy. De bármi is legyen az a mantra, ez megőrülök tőle teljesen. When I chant this mantra, I don't know what's happening. I'm in ecstasy. Amikor éneklem ezt a mantrát, nem tudom, mi történik velem, csak extázisba kerülök. I don't know the power of this mantra. Hihetetlen ereje van ennek a mantrának. But it's something very special. Valami nagyon különleges dolog van ezzel. So somehow we have to practice bhakti in a way that we can experience that. Szóval gyakorolnunk kell a bhaktit olyan módon, hogy ezt meg tudjuk tapasztalni. It is possible for everyone. There is no one who's excluded. Mindenki számára lehetséges, nincs senki kizárva. The key issue that we experience, the key reason why we don't experience this kind of ecstasy, A fő oka annak, hogy nem tapasztaljuk ezt a fajta extázist, is what we said at the beginning, az, amiről az legelején beszéltünk, inattention, ez a a figyelmetlenség, disturbed mind, a zavart elme. a mind which cannot hear the holy name, Az az elme, ami képtelen arra, hogy hallja a szent nevet. a mind which picks up the Bhagavatam and within 2 minutes is flying. 2 minutes is a long time. It's flying away. Az az elme, ami fölveszi a Śrīmad-Bhāgavatamot, és 2 perc múlva, 2 perc az megy hosszú idő, de hogy akkor csak így elrepül az elme. And thinking about so many other things. És annyi minden más dologra gondol. So Shukadeva Goswami is saying, worship Krishna with all your heart. Sukadeva Goswami azt mondja, hogy teljes szívedből imád Krishnát. There's nothing else, no one else which is more important than this. Senki és semmi nincs, ami ennél fontosabb lenne. And the key to doing that is to really learn how to absorb the mind. És ennek a kulcsa, hogy ezt valaki meg tudja tenni, az az, hogy meg kell tanulni, elmélyíteni, elmeríteni az elmét. In this way, one's material desires will become purified, Ilyen módon az embernek az anyagi vágyai megtisztulnak, and one will develop a natural affection towards Krishna. és az emberben természetes módon ragaszkodás ébred Krishna iránt. Very quick, we'll just read these verses. Nagyon gyorsan, csak felolvassuk ezeket a verseket. Important verses here at the end of the second canto, Fontos, this section. fontos versek itt a második ének első fejezet csoportjának a végén. Someone to read this Sanskrit, Hungarian. Minden napkelte és napnyugta csak megrövidíti mindenki életét, kivéve azért, aki azzal tölti idejét, hogy a tökéletesen jó Istenség személyiségéről beszél. Ayur harati vaipumsam udyanashtan chayanna so tasyarta yat shanonita uttama shloka vartaya. If we don't use our time in hearing about Krishna, Hogyha mi nem arra használjuk az időnket, hogy Krishnáról halljunk, time slipping through our fingers,
Az idő kifolyik a kezünk közül. Time is short. Rövid az idő. Is there anyone in this room who is getting younger? Van-e bárki itt a szobában, aki egyre fiatalabbá válik? No one's getting any younger. Senki. Ayur harati. Our ayu, our life is being stolen. Hara means to steal. Ájur harati, az azt jelenti, hogy az életünket ellopják. A hara azt jelenti, hogy ellopni valamit. Yeah, so the sun rises and the sun sets. Every day our life is becoming shorter. Ahogy felkel a nap és lenyugszik, minden egyes nappal rövidebbé válik az életünk. Chanukya Pandit says, what does he say? You can't buy back a second with 1,000,000 gold coins. Chanukya Pandit azt mondja, hogy egy másodpercet nem tudsz visszavásárolni 1 millió aranyérmével sem. Ayushak shan ekopi nalabhya swarnakoti bi. Even if you're, I read one article, it was talking about a man, a billionaire, and he is paying scientists to work out how he can become younger. Olvastam egy cikket egy milliárdosról, aki azért fizet tudósoknak, hogy valahogy megfiatalítsák. So many tests, his body is an experiment. És nagyon sok kísérletet végeztet magán, az egész teste az egy nagy They've kísérlet. changed his skin, so he's 50 something, but they changed his skin, he looks like a 20-year-old. Vagy így megváltoztatták a bőrét, 50 éves, és úgy néz ki, mint egy 20 éves. And they're doing so many tests and trying to work out, he wants to be the first man to reverse the aging process. Ő akar lenni az első ember, akinél megfordul az öregedésnek a folyamata. But it's crazy, it's not possible. De ez őrület, ez lehetetlen. Yeah, but Bhagavatam is telling us there is urgency here. De Bhāgavatam akkor mondja nekünk, hogy itt van ez a sürgősség. Time is short. Az idő rövid. Finally, Végül, there are people in this world who aren't interested in Krishna. vannak olyan emberek a világban, akiket nem érdekel Krishna. And there are people who glorify those people. És vannak olyan emberek, akik őket dicsőítik. Yeah, so there are sports stars and film stars and rock stars. Vannak sportcsillagok, filmcsillagok. And the world is glorifying those people. És a világ akkor dicsőíti ezeket az embereket. What does Bhagavatam say about the people who glorify those people? Mit mond az ember azokról a személyekről, akik ezeket a személyeket dicsőítik? It says, Svavid varahosta karai samsuta purusha pashu nayat karnapato peto jatu nam gadagraja. Those people who glorify, Azok az emberek, akik dicsőítik, they are like hogs, dogs, camels and asses. olyanok, mint a kutyák, a disznók, a tevék és a szamarak. What does that mean? I mean, if you read Prabhupada's purport, he goes through and explains why hogs, why dogs, why camels and why asses. Hogyha megnézzük Prabhupádnak a magyarázatát, akkor ő végig veszi egyesével, hogy miért kutya, miért disznó, miért teve, miért szamár. These are not the first verses that you'll show to a new person. Ezek nem azok a versek, amit egy új baktának meg lehet mutatni. But these are for, as devotees, these are for our understanding. De ezek a versek baktáknak szólnak a mi megértésünk érdekében. What do we prioritize? What is important for us in our life? Mi az, amit prioritásként kezelünk? Mik a legfontosabb dolgok az életünkben? Our idols should be Srila Prabhupada, spiritual master, great Vaishnavas. A példaképeinknek, a lelki tanítómesterünk nagy baktáknak kell, hogy legyenek. The acharyas, we have so many wonderful examples and És personalities. ott vannak az ácsáriák, annyi csodálatos személyiség van. They should be the people that we read about, we hear about, we glorify and we meditate on. Az kell, hogy ezek a személyek azok az életünkben, akikről mi hallunk, akiket látunk, akiket dicsőítünk, akik példaképnek fogadunk. And in this way find great inspiration in our spiritual endeavors. És ilyen módon akkor a lelki törekvéseinkben inspirációt tudunk meríteni. We'll stop there. That's the first 3 chapters. Itt most megállunk, erről szólt az első 3 fejezet. In a nutshell, Dióhéjban. they're really emphasizing how bhakti is the superior most process. Azt hangsúlyozzák, hogy a bhakti a legmagasabb rendű folyamat. Next week we will be talking about the primary and secondary creations. A
következő héten az anyagi teremtésről fogunk beszélni, elsődleges és másodlagos teremtés. Same time, same place, Sunday morning. Ugyanitt, ugyanekkor vasárnap reggel. That's Sunday the 28th of May. Május 28-a vasárnap. And then there was some confusion on the dates, but in 2 weeks from now, that's the 4th of June, same time, same place. És volt egy kis kavarás itt a dátummal, de mához képest 2 hétre, június 4-én vasárnap. Krishna willing, we will finish with the second canto. Krishna is úgy akarja, akkor befejezzük a második éneket. Which centers around Parikshit Maharaj's questions. Ami Parikshit Maharaj kérdéseire fókuszál. And Shukadeva Goswami's answers. És Shukadeva Goswami válaszaira. Which really brings out Brahma and Krishna's conversation. Ami? It brings out Brahma and Krishna's conversation. Ami Brahmának és Krishnának a párbeszédét kiemeli. As I've said before, there is so much more to say. Ahogy korábban is említettem, annyi mindenről lehetne még beszélni. De rövid az idő, time is short. Yeah. De rövid az idő. And but this really needs you all to go back to read this wonderful second canto. De ez igazából azt teszi szükségessé, hogy otthon elővegyétek és olvassátok a második éneket. We'll know your reading if you have questions based on your reading. Tudjuk, hogy olvassátok, hogyha vannak kérdéseitek. Good questions, real kérdések, questions. igazi kérdések. But there's nothing like reading, we say in English, from the horse's mouth, from Prabhupada. So, it's not rude. It's a phrase saying. There's nothing like reading direct from Prabhupada and getting him. Szóval nincs semmi ahhoz fogható, amikor Prabhupádtól olvasunk és tőle kapjuk. Prabhupada is Prabhupada. There's a potency there which penetrates the heart. Prabhupád van egy potenciája, ami behatol a szívbe. I thank everyone for your kind attention. Nagyon szépen köszönöm a megtisztelő I figyelmeteket. wish you a wonderful Krishna conscious week. Kívánok nektek egy csodálatos Krishna tudatos hetet. A wonderful Bhagavatam conscious week. Egy csodálatos Bhagavatam tudatos hetet. And I look forward to seeing you next week. És bízom benne, hogy találkozunk a jövő héten. Granthāraj Śrīmad-Bhāgavatam ki. Jai. Tribhuvana Sundar Shri Radha Shyam Sundar ki. Jai. Shri Siddhānita Vijay Gauranga ki. Jai. Srila Prabhupada ki. Jai. Gaura Bhakta Brinda ki. Jai. Nittai Gaur Premanandi. Hari Hari Bol. Ānanda Caitanya Prabhu ki. Jai. Gaura Bhakta Brinda ki. Jai. Jai.